6 óra 8 perc van, és megint eltaláltuk. Jó reggelt mindenkinek. Sziasztok, hello Laci. Hello Bocsi. Jó reggelt. Jó reggelt, Gyuri. Jó reggelt. Hanet. Jó reggelt, sziasztok. Jó reggelt, sziasztok. Jaj, hiányzik Lacika. Lacika, és tényleg azt kell, hogy mondjam, többen kérdezték, hogy a kapuzárási pánikom az megoldódott el, és olyannyira, hogy egyrészt köszönöm annak a csapatnak, akik csinálták, ugye, és Lacikának, aki türelemmel ott várt a házamban. És sőt, művezető volt, tehát amikor egy hibát észlelt a szerelés után, még akkor ő azt mondta, hogy na, azt még meg kell csinálni. Így van. Rendesen így van. Végezte a dolgát. Az jó, hogy négy férfi oldotta meg a kapuzárási pánikodat. Figyelj. Ez történt. Így van. Hát minden lehetőség, amely nyújtja a kezét, annak meg kell rántani. Mármint a kezét fogni, úgy értem. És te megrántod, ha kell. Így van. De tényleg köszönöm, Lacika tök jól érezte magát nálam. A sok-sok szelfi, amit küldött, amellett láttam nyomait. Tehát például a kis plétből csinált egy buckát, véletlenül ott pihent a feje. Akkor láttam, hogy pirított magának kenyeret a kis drága. Akkor a Nórinak a kinder tojásából kivett egyet, de mondta, hogy de kirakta a figurát, és oda rakta az asztal közepére. Igen. Hát figyelj, hogyha úgy csinálta, mint ahogy itt szokta a konyhában csinálni az apkásáját, hogy utána bokáig járunk az apkásában a konyhában. Nem, tök rend volt. Jó. Tök rend volt, minden villanykapcsolót megkeresett és megtalált. Gondolom, hogy a tévét leolcsom. Valami felnőtt csatornán hagyta, tehát hogy mindjárt... Hát nincs más. Nem, de nagyon. És ilyenkor az a baj, hogy most például el kellett rohannia valamiért, de majd jön, hogy az ember annyira hálás ilyenkor. Tehát, hogy ő ezt tökre barátságból és szeretetből csinált, hogy én úgy viszonoznám, és nem tudom mivel. Tehát most például, amikor jégben, fagyban el kell menni az egyenruhájáért, és gondoltam, hogy segítsek neki, hogy én menjek helyette. Ja igen, persze, mert hát tegnap beköltözött hozzád, ma meg katona lesz, tehát neki változatos az élete. Neki nagyon változatos az élete, és gondoltam, hogy elmegyek helyette, hagyd Lacika, te csak dolgozzál, és akkor én majd... Nem tudom most még egyelőre viszonozni. Nem hát, tudom. Tudnád úgy igazából, hogy most ő töltött nálad egy délelőttöt, aztán most te töltesz nála. Ezen nem gondolkodtál? Megjavítasz ezt azt. Igen, de én nekem egyelőre itt kellene nem tízig, nem hát ez a terv? Holnap. Ja. Te is használod a pirítós sütőjét, végignézed a felnőtt filmjeit. Nem, hát ő nyilvánvalóan én kínáltam egyébként, hogy lássa magát el, és legyen a vendégem, ha már ennyire jó fej. Hát akkor ezzel te megháláltad tulajdonképpen, de ha gondolod, akkor valami készpénzzel szerintem ki tudod egészíteni. Jézusom, milyen egyszerű vagy. Jaj, milyen egyszerű vagy, készpénzzel akarsz mindent elintézni az életben. Mennyi én barátságról beszélek, én érzelmekről beszélek, szívességről beszélek, háláról beszélek. Tök idegen szavak, ugye? A barátságnak mindig tud egy kis plusz fényt kölcsönözni a készpénz. Jó, hát én sejtem, barátom. Hogy miért volt a hajós a tanúd az esküvőn. Hát pont egy zsákutca volt, de ilyen szempontból, de... Ja, miért? Készpénz. Nem fizettél érte? Ne, de hogy is. Tényleg ingyen jött? Nem, akkor még nem volt katás. Vagy kimerült a kerete, nem tudom, mi volt. Ja. Te megveszed őt esküvői tanúnak, amennyiben tud számlát adni? Előadó művészet, a megjegyzésben mit írjak? Ennyi. Ennyi, van. Na jó. Lacika, ölellek innen is, aztán várunk vissza. Hello, Anett, minden oké? Okay? Jó reggelt, igen. Jó reggelt. Jókat nevetek itt. Igen, jó. A sufniban. Nem bántottunk meg tegnap, ugye? Mindig aggódom délután. Igen? Délután van egy ilyen aggódós 5 percem. De ilyenkor hívjál fel nyugodtan, és akkor mondom, hogy nem. Ja, igazad van, tényleg. Ezt is személyesen kéne elintéznünk. Ja. Nem úgy, mint Tóth Gabi. Igen. Ja, hogy kiírnád az Instagramodra? Nem létező Instagramon, hogy ez a szutyok. Jaj, Anett. Igen. Van egyébként Instagramod. Zárt csoportban, ez a szutyok milyen agyhalott volt tegnap. Valami ilyesmi te is kiírtál, nem Anett? Nem, de én nem is ezt gondolom egyrészt, másrészt meg én a személyes konfliktus megoldásnak vagyok a híve. Igaz, Gyuri, ilyenek látsz? Nagyon igaz. Abszolút, nagyon teremtésnek igaz. És megoldásnak. Igen. Sokan kérdezitek, így van, teremtek és megoldok. Konfliktus és te kéz a kézben jártok, igen. Így van. És jó ez így? Ja, azért mondom, hogy nem érzem magam. Bocskor Konfli Gábor, így hívnak. Köszönöm, a többi becenevet tartsd meg magadnak, jó, őszig. Ne legyen több. Ez a tegnapi az amúgy is. Jó, ne legyünk túl zavarosak. Gyorsan nézzük a mi drága hallgatóink SMS-eit. A McLaren is ugye mindig az első között. Azt mondja, a nép nevében követeljük vissza a szeretett Unimog menünket. Unimog men segíts.
Hát igen, annak idején ez a Neóban volt, amikor Unimog már megjelent, hogy megmentse a világot, és én voltam a te tudsz erről, Gyuri? Persze, láttam a képeket. Láttam a képeket, tehát gyakorlatilag szuperhősként megjelentem, és egy Unimoggal szeltem a város utcáit az FKF... ZRT. ZRT-nek a segítségével jóvoltából, és akkor havat takarítottuk, ahova a hallgatók hívtak adásban, és Unimogmen tényleg egy napot sem, tehát egy pár órát teljesítettem szolgálatot, és legendává váltam. Hát és ilyenkor az emberek mindig ezt a csodát várják, hogyha már nem is a közútkezelők, de legalább Unimogmen a szuperhősük megjelenjen, és akkor integettek, annyira jó érzés volt. Tényleg jó érzés volt szuperhősnek lenni. Én azt elhiszem. Jó kis ruhád volt, én is láttam a fotókat. Igen, de egyébként nem tudom, hogy mi a helyzet az ország többi útjain, de Budapest és agglomeráció igen száraz, és teljesen csapadék és hómentes. Helyenként le van fagyva. Igen, viszont hidegebb van, azt írják a hallgatók is a Facebook oldalunkon, ahol tudtok minket követni. Litéren mínusz 8 fok van, írja nekünk Erzsébet, tehát mínusz 9, és nagy a szél, azt többen írják. Ez még mindig tart, igen. Dobre Morgan, főni szép nyári napra ébredtünk, csak nincs az a banán élelő nagy mellett. Mátra Terenye mínusz 16, nem mellékesen klub világbajnok a müncheni futbalista együttes üzeni. Tonyó, ez így van, a Bayern München azon a tornán, amelynek én nem láttam értelmét, illetve nem is tudtam róla, ezt is megnyerte. Hát ez van. Tehát gyakorlatilag a világ vezető klub csapatai világbajnokságán ők lettek az elsők, és ezt a Csibés is mindjárt megjegyzi, meg Márti Bádemből is. Jó reggelt teamnek, örömmel közlöm, hogy Bocskor Gábor rajongói csoport tegnap este fogadta be a 13 ezredik tagját. Hoppá! Wow! Árpika, óriásiak vagytok. Ölelünk mi is. Good morning, 6 óra 8-kor jön a Bocskor, és megy a gátlásos hülye gyerek Ledbury-be. Ledbury? Hát ő Angliában tolja, igen. Buenas Morgenke, a mondás szerint evés közben jön meg az étvágy. 6-ból 6 trófea. Így kell, mi a szám, mi a? Ez megint Csibéstől a Bayernnek. Jó. Na jó. Jó reggelt az éter fene gyerekeinek. Debrecen eső és hómentes. Mínusz 10 fok, mindenkinek nyugodt pénteki napot. Üzeni Pszichó Debrecen, teszem hozzá, amikor mi olykor játszunk, és akkor hello, nem tudom, Karesz, honnan telefonálsz Debrecen? Hello, Ildikó, honnan telefonálsz Debrecen? És akkor úgy mondok, hogy ez valahogy furcsa. Na és amikor múltkor volt egy ilyen rák, mondom, csak nem Debrecen, egyből írt Lukács Laci a tankcsapdából, hogy megint debrecenezünk. Igen, elharapózott a Debrecenezés. De valahogy nagyon tudnak valamit a debreceniek. Na, Anett elkészítette, mármint az időjárás jelentését. Pozitív a mai időjárásban, hogy ragyogóan süt majd a nap. Ereje viszont nem lesz, annál nagyobb a szélnek. Lesz a napnak olyan pillanata, amikor azt érezhetjük, hogy leviszi a fejünket a viharos szeles idő. Napközben is mínuszok lesznek, mínusz 8 sem kizárt. Igen. Ez az érzetünk, hát most voltunk fönn a táncteremben, vagy mi az, igen, a táncparketten, a teraszunkon, és hú. Igen, igen, tehát ez a mínusz 8, ez tulajdonképpen egy melegedés lesz. Igen. Majd, hogy nem. Havazás is lehet, de nem számottevő, és csak szombat éjjel, az akár mínusz 20 fokos csúcsokkal együtt. Ez nem riogatás, üzeni Anett. Okay. Hétvégi programnak jó lehet most az otthonülés. Uh-huh. Jó vagy. Köszönöm. Esernyő legyen nálunk otthon. Hát, okay. Lídia és Lívia névnapok vannak ma. Szuper, és most kezdődik a kínai új év. Aha. Ja, erről már beszéltünk, hogy kinek mi a kínai horoszkópja. Igen. Igen. Pont ezért írtam meg nektek, hogy ti sárkányok vagytok. Igen. Bivaj éve van mától. 2022. január 31-éig tart ez most ez a bivaj év, és ez egy szerencsés évnek számít a kínai asztrológia szerint. Uh-huh. De nekünk még jobb lesz 2022, mert az meg a sárkány éve lesz. Igen, de nem értek hozzá, inkább nem mondok semmit, viszont jó. Vasárnap Valentin nap. Ez ki biztos. Az, aki készülődik Valentin napra? Nincs ilyen itt, akkor jó. Tényleg? Tényleg. Azt hiszem, hogy akinek van párja, az valamit azért... Akkor is, hogy nem ünneplünk Valentin napot, nem ünneplünk Valentin napot, de hogy legalább egy doboz, nem tudom, praliné, vagy egy plüsszi. Láttam a boltokban, hogy mindenhol, minden nap tisztát vesz fel a feleségem. De hogy... Ennek örülök. Boltok ki van. Én is így gondoltam rá eddig. Abszolút. Milyen finom ne gondoljál rá, hogy sehogy ne gondoljál rá ilyen tekintetben. Mindig tiszta dolgokban képzeli el a feleségét. Amikor szó van róla, akkor. Na, minden. De mit viszel Valentinra? Semmit. Tehát azért, hogy hoztam ajándékot, mert a boltokban mindenhol piros szívek vannak kitéve, ez hülyeség. De nem, hát hogy legyél kreatív. Minek?
Minek legyen az ember kreatív Valentin napra? Nem tudom. Én régen így voltam vele, ez a nincs Valentin, nincs Valentin, de mégis oda csúsztatsz valami marcipán szívet. Jó. Az párnájára. Az volt a legnagyobb Valentin napi? Mi volt a legnagyobb Valentin napi? Legnagyobb marcipán szív, amivel... Ne. Az a 35 kilós. Amit úgy kellett a Szamos úrtól rendelni, amit egy teherautóval hoztak. Szamos úr gyúrt is rá, hogy meg tudja csinálni. Hajnal 4-kor arra ébredtél, hogy tolat a teherautó a kapunál. Megjött a marcipán szív, bocskor úr. Szamos úr személyesen hozta. Ezzel a billencsel. Látom, romantika nem lesz nálatok hétvégén. Szuper, Gyuri, nálad? Nálam sem hiszem, hogy lesz különösebben romantika. Nem, mert ez a... A szeretlen szó el fogja hagyni ezt a szőrös szádat? Húha. Nem kell tudnak meglepni, de most megleptelek. Ennyi év után is még mindig sikerül. Igen. Azért merik kimondani a Gyuri a szeretlek szót, mert a szőrös szájától nem lehet érteni, hogy mit mond. De abban a pillanatban bevillant, hogy akárhányszor mondtam eddig, hogy szeretlek, mindenki a szőrös számra gondol csak. Na minden, jó. Nem kérdezek. Anett, te Miami felé küldesz valami üzit, vagy vársz inkább onnan? Várni egyébként várok, de nem szoktuk tartani. Tehát, hogy nem volt rá. De Gergővel se tartottam, olyan érdekes, pedig én azért nagy ünneplő vagyok. Érdekes, akkor meg mindenki erről a Valentin napról beszél. Na mindegy, jó, Győr, gyerekek, Gyuri megírta, Győr -10 fokos és -2 lesz csak a csúcs, ha lehet így mondani. Havazásot lehet, Miami 16 fokos, 27 lesz, szinte klasszikus és szokásos napsütéssel. Óriási ez a város, ez a Miami. Igen. Hát ez nem változtat, lehet rá számítani, minden kellemes, a legalsóbb értéke és a legfelsőbb értéke is kellemes. Igen, Miami-ban nincsenek meglepetések. Én például nagyon, ki volt a honfoglalónk? Árpád. Hogy ő miért nem ment tovább Miami-ba? Kér egy nevet. Mondjatok egy honfoglalót. Gyorsan. Hogy neki miért nem jutott eszébe Miami? Tehát miért, mit mondtál? Várjál. Árpád-medence. Lóval nem lehet átmenni. Nem, miért Mátra terenye? Érted? Mátra terenye. Érted? Eleve azt mondom, nem, azt nehéz kimondani, Miami. Érted? És 16-27-ben lehetnénk most. Mi, ami terenye lenne akkor is, mert mindig valamit szerettek ráaggatni. Ez igaz. Pécs -8 fokos, -3 lesz, Szolnok -10, -2 lesz a csúcs, és Budapest -8 fokos, és -3 lesz a csúcs. Hát, de furcsa így csúcsokról beszélni a mínuszban. Igen. Na, gyerekek, a témáink, ez izgi, gondolom, hogy tegnap legalább mindenki vagy hallott, vagy olvasott róla, hogy van egy ilyen bunda gyanú a másodosztályú Tája és a Kaposvár közötti meccset illetően. Uh-huh. És nagyon rég volt már egy jó fincsi bunda sztori Magyarországon. Én nem is mondjuk, hogy van, de felmerült a gyanú. És ami érdekes, ugye a nagyon-nagyon-nagyon-nagyon esélyes, tavaly még NB1-es Kaposvár kikapott Tájától. Úgy, hogy az első fél időben vezetett 2-0-ra, aztán valahogy bam, vagy bim, ahogy a Gyuri mondja, kikapott 5-3-ra. Úgy, hogy 12 perc alatt kaptak 4 gólt. Wow. És képzeljétek el, hogy ez gyanús, ez ráadásul a Kaposvár vezetőségének tűnt fel, és kérte a kivizsgálást. Tehát saját maguk ellen. Saját maguk ellen tulajdonképpen, igen. És nyilván nem lehet senkit sem meggyanúsítani, vizsgálódik az MLS, és vizsgálódott a Szerencsejáték ZRT, vagy talán még fog is, mert ugye akkor merül fel, hogyha fogadtak furcsán, meg nem tudom micsoda. Bizony. Nem fogom elmondani, hogy mi az eredmény, mert mi szeretnénk mindenképpen beszélni most Horthy Gáborral, mert ő ugye a különböző ilyen NB2-es dolgoknak is nagy tudora, és kíváncsiak vagyunk, hogy ő egyrészt erről mit gondol. Másrészt mit szeretnénk tudni, hogy a Magyarországon a futball bundában hogy működnek a dolgok? Kit kell megkeresni? Ki keres meg kit? A csapatban? A kapus? A védő? Vagy egy egész csapatot kell? Vagy az edző? Vagy a bíró? Vagy... Tehát, hogy melyik a legsérülékenyebb ilyen téren? Milyen tételek vannak? Mivel lehet egy NB2-es játékos levenni a lábáról? Ki az a bátor játékos, aki egyébként belemegy egy ilyen helyzetbe, sejti azt, hogy esetleg ez egy csapda? Tehát őt akarják mondjuk kellemetlen helyzetbe hozni, vagy valóban azt mondja, hogy no, megoldjuk, gyerekek. Hát igen, mindegy, szóval reméljük, hogy Gábor erről tud, ha nem is nyilván az aktuális esetről, de amik voltak, amik már buktak esetek, arról fog tudni nekünk mit mondani, és én nagyon kíváncsi vagyok ezt az aktuális meccset illetően is, hogy lehet az, hogy egy abszolút esélyes csapat vezet 2-0-ra, a következő fél időben kap
12 perc alatt 4 gólt, majd kap még egy gólt, és akkor rúg még talán ő is egy gólt. Igen, mert 5-3 lett. Igen. Szóval ez annyira... erős. Na mindegy, jó. Horthy Gábort hívjuk ezzel kapcsolatban a másik. Hát én nem tudom, én pont ezt mondtam ma reggel a Gyurinak, hogyha a Gangsta Zoli jobban ismerte volna őt, biztos, hogy ismeri egyébként, akkor lehet, hogy nagyobb kedvence lett volna, mint Maradona. Paul Gascoigne-ról beszélünk, a brit futball klasszis, aki mindamellett, hogy zseniális futballista volt, de hát ugye a pályán kívüli élete az talán még legendásabb volt. Igen, elég sok mindent megtett azért, hogy emlékezzünk rá. És kiderült, hogy Paul Gascoigne-nak az apukája, nem fociról lesz szó, ne aggódjatok, az apukája elég mostohán bánt vele, de a kis Paul, már amikor gazdag volt, mindig próbálta valahogy jókedvre deríteni apát, autókkal, hajókkal, nem tudom, házakkal, stb. Hát, és apja meghalt Paul Gascoigne-nak. És méghozzá ott az ő jelenlétében a kórházi ágyán, hogy Paul Gascoigne mit csinált akkor, amikor apja elhunyt, az döbbenet. Azt el fogjuk mondani a mai műsorban. Az döbbenet. De innen meg baromira érdekel bennünket az, hogy mi gyerekek tényleg mindenáron hálásnak kell lennünk a szüleinknek, akkor is, ha mostanában bántak velünk? Igen, mert a szülő, az anyád, az anyád, az apád, az apád, az úgy van, bocsánat, úgy van megírva, hogy őket szeretned kell. De hát azért tényleg, hogyha Polnál is az volt a helyzet, hogy az apja mondjuk tényleg nagyon durván bánt vele mondjuk gyerekkorában, akkor ott olyan sérüléseket szerezhetett, hogy amikor meghalt az apja, akkor azt érezte, hogy na, itt volt ez az ember az életemben, kösz szépen, semmi jót nem köszönhetek neked. Tényleg, eljutad idáig. Jó, megbeszéljük ezt, meg azt is, hogy ugye mi ketten szülők vagyunk, hogy mi vajon mit váratunk a gyerekeinktől, miután elmegyünk. Akár egymásétól, akár a sajátjainktól. Hát egymásétól nehezen nem várok Móricztól sokat, ha én meghalnék. Nem is úgy van nevelve. Nem, és te se várja Nóritól, de tényleg, szóval ez a szülő-gyerek viszony tényleg minden áron... kell-e szeretni a szülőt akkor is, hogyha nagyon durván bánt veled? Nehéz kérdés. Miért vagy te egyébként hálás? Hát te nem kérted, hogy a világra jöjjél. Ez egy erős mondat, amit egyébként sokszor hallunk, hogy hát igen. De mennyire igaz ez a mondat? Hát hogyha a szülő vállalja, bármilyen formán te létrejössz, akkor azért legalábbis egy ideig felelősséggel tartozik. És az az idő, az hogy telik a szülővel, na ez egy érdekes dolog, és ugye Paul Gascoigne-nak a apja halálos ágyán megnyilvánuló reakciója a halálára, bocs, hogy nevetek, de ez durva lesz, az valamit kifejez. Valamit. Igen. Jó, maradjatok velünk, mert ez izgi ez a történet, és kíváncsi vagyok, hogy kinek milyen a szülői kapcsolata, hogy gondol a szüleire, akár így, akár úgy nevelték. Mamma, mi nyűgöz le, Laci? Itt van a Lacinki, és 3:07 elmúlt 6 perccel. Rögtön kezded is, csak itt kérdezi tőlünk Zupi, hogy ugye nem hagyunk benne, bocsi, remélem nem engedsz minket Mendi nélkül Valentin napozni. Még meggondolom ezt a Mendit. Ha ez közkívánság lesz, akkor mendizünk egyet még így Valentin előtt, ha nem. Na, ez az időszak jellegzetes az életemben, zögykölődöm a buszon minden reggel, és titeket hallgattak, és sokszor lehetetlenül is írok. Szakadó eső. Egyik kezemben táska, másikban esernyő, harmadikkal SMS-t írok. Meg állva a kátyús járdán, telefon megázva. De gondoljunk azokra, akik nem tudnak neked írni, pedig tuti, hogy nagyon jókat írnának, de nem tudnak, mert vezetnek buszt, repülőt, rakétát, űrhajót, tenger alatt járót. Üzeni a szlovák lány. Milyen filozofikus, ilyen aranyos, nem? És hogy gondolsz mindenki másra? Ez nagyon jó, ez empatikus vagy. Igen. Jó reggelt, bocsi, most is egy legenda vagy, jövő héten kész lesz a tetoválásom a 6:08. Mi? Imádlak titeket, Halas Krisztián. Mennyire király vagy. Óriási vagy, Krisztián. Ez komoly. Beszélnünk kell veled. Igen. Valahogy felveszünk veled a kapcsolat, beszélnünk kell veled, mert ez tényleg óriási. Igen, és remélem, hogy ösztönzöd a fiúkat majd erre. Igen, a Gyuri nagyon szeretne mindannyiunkra egy 6:08-at. Én az exemnek mondtam Valentin napon, hogy elviszem egy drága helyre, kimentünk tankolni. Okay. Plüss szív, az osztálytársunk Béla anno a Margit Szigeti Sörfesztiválon szerzett valahonnan Andinak. Andi bedobta a közösbe a szívet, a többiek azzal fociztak. Bélában akkor eltört valami. Igen. Andi azóta a feleségem lett. Üzeni a gátlásos hülye gyerek. Hát ez óriási. Igen. Ilyen a Valentin, nem? Szegény szív. Béla. Látod, ezek, akik ajándékot adnak, aztán... Ó, Kriszti, köszönöm. Megjött a kispiros. Kispiros zongora a Mendihez, amennyiben szükség lesz rá. Laciben úgy alakul. Azon gondolkodtam, hogy ti tudjátok, hogy nektek mi a legnagyobb érték tárgyatok.
vagy mi az, ami a legtöbbet ér az életetekben? Anyagilag? Anyagilag, pénzben kifejezve. Tehát ha eladnád. Igen, hát ha eladnám, a házam lenne az. Vagy arra gondoltál, hogy például a jelszavaid. A jelszavaim érik a legtöbbet. Tehát mondjuk, ahogyha egyszer csak... De nem eladó. De hát nyilván, hogyha valaki az én jelszavaimat, akkor nyilván több mindenhez jut. Mindenhez. Igen. Amit van, amihez van jelszó. Azért gondolkodtam ezen, mert hogy a német ügyészség most lefoglalt 50 millió eurónyi bitcoint, tudjátok, ez a... Tudom, a kriptovaluta. Kriptovaluta, ami tulajdonképpen látni még senki nem látott, mert ez ilyen gépekben van, meg bányásszák, de lényeg az, hogy most valami 14 millió forintot ér egy bitcoin. Jézusom. Ott ilyen 0,0 nem tudom mennyikkel fizetnek egyébként. Hát sajnos a dark webben használják ezt nagyon, de egyre több helyen látni ilyen online shopokban is, hogy lehet bitcoinnal fizetni. És a német ügyészség lefoglalt 50 millió eurónyi bitcoint, de nem tudják a jelszót. Nem férnek hozzá. És akitől elvették, az nem mondja meg. Nem mondja meg. Ő azt mondja, hogy ő nem mondja meg. Ami nagyon fura, mert szerintem manapság egyébként, ha annyira fontos lenne, akkor biztos kiszednék belőle a németek. Meg amúgy meg hogyan? Nem, a németek már nem úgy dolgoznak, mint régen. Tehát... De kiszednék belőle a németek. Hát nem, ja, nem úgy értem, hogy a német lakosság összefogna, hogy ezt én sem úgy értettem. Igen. Igen. De egyébként meg honnan tudják akkor, hogy lefoglalták? Hát a fickónál van a jelszó. Ők azt mondták, hogy most instant, de hát a fickó tudná levenni valaha is azt a pénzt. Igen, de a fickó nem ér, nem, én sem tudom, nem fér hozzá, nem? Hát valószínűleg lecsukták, mert hogy egyébként nem, akkor nem fér hozzá. Hát ennyi, de az online térben van, tehát ezt nem tudják úgy lefoglalni, hogy akkor most tessék, mi most ezt elzártuk. Na jó, de ha nem fér hozzá senki, ő maga sem, és a német ügyészség azt mondja, hogy mostantól ez a miénk, elég egy ilyen kijelentés, vagy egy ilyen A4-es gépelt papír, akkor onnantól kezdve az úgy van, de nincs. Ez ilyen zseniális ez a bitcoin. Szeretném érteni a Gyurihoz, mindjárt lesz egy kérdésem, csak mondom, hogy nekünk volt a hashtag bocskorban egy nagyon hasonló témánk. Egy fickó Amerikában egyébként ilyen IT-s, ilyen számítógép szakember, és ő tartott valami előadást, és a hálából kapott valamennyi bitcoint a cégtől. Az ott volt, ott hevert, és gondolta egy nem tudom 10 év után, hogy most már fölvenné a pénzt, mert jelenleg, és most figyelj, 240 millió dollárt ér. És elfelejtette a jelszavát, és összesen 10 próbálkozásod van, és 8-szor próbálkozott. Tehát van még 2, és ha azt a 2-t is elrontja, örökre elvész a pénz. És a csávó most nem tudja, mit csináljon. Hát ez nagyon nehéz. És van 240 millió dollárja, és még 2 próbálkozás a gyerekek, ez nagyon... De most azt akarom kérdezni, mert itt van közöttünk valaki, aki nagy kriptovaluta tulajdonos, az a Gyuri. Hát azért az túlzás, hogy nagy, de mennyit fektettem van? Be némi pénzt. Hol hát... van a bitcoinod? Mert most vagyonod van. Dehogy van vagyonom. Hát hol van? De menj... hát annyira keveset fektettem be, hogy és azóta annyit zuhant a bitcoin, hogy még örülnék. Gyuri, de most megemelkedett ott, hogy hol van a bitcoin, Laci tudja. 14 millió forint egy bitcoin. Halló. Tehát az Elon Musk valamelyik nap azt mondta... Hát neked van vagy 30 bitcoinod. Ha, hát az 360 hol millió. Hol van az, Gyuri? Hát ezt én is szeretném tudni, bocsi, hát hol van ez? Szerintem te szégyeled, hogy elfelejtetted te is a jelszavadat. Te hozzáférnél, bármit is van ott a dark webben? Mondjuk... Mármit nem te pakoltál föl. De most komolyan, hát egy bitcoin csak vettél, nem? Dehogy vettem egy bitcoin. Tehát mikor emlékszem, amikor a befektetésen törtük a fejünket. Hát ott ültünk a bitcoin szakértőkkel, emlékszem. Baromi drága volt akkor is. Nem, valami elenyésző mennyiséget vettem, és utána évekig zuhant. Tehát de most fenn van, most érdemes kivenni. Hát de még mindig nincs annyira fenn, mint akkor, mikor vettük. De feljebb van. Mi 14 millió forint volt egy bitcoin, nem, akkor vagy sokkal feljebb volt. Van, Gyuri, tehát érdemes most kivenned. Tényleg? Persze, mit, hogyha 20 ezerért vetted darabját, akkor is 14 millió forint. Hol, van a te bitcoin jelszavad? Hát, hogy férsz hozzá egyáltalán? Ezt sose értettem. Hű, hát ezt lehet, hogy nem, fogalmam sincs. Na ez az, hülye. Ez zseniális. Hát erre nagyon kell vigyázni. Hát hülye és zseniális. Nem, hogy, tehát igen. Gyuri, tehát ez a bitcoin, amit te bármikor megvettél, amikor újra vissza szeretnéd váltani pénzre, akkor ez hogy működik? Úristen, te mit vettél? Jézusom. Hát, láttátok volna a Gyuri arcát, ez a... Hát ezeket a kérdéseket nem tettem fel magamnak. Hát mondták, hogy ezt király vegyünk, és vettünk. Én majdnem vettem. De igen, mert mondtam, hogy király. Igen. Na jó, de várjál. És miért nem vettél de hogy veszem? Mert nem éreztem annyira királynak. De most egyébként nagy lúzernek érzem magam, mert biztos, hogy én vettem volna 1-2 bitcoint,
és akkor ma iszonyatosan. Na, de Gyuri, hogy férsz hozzá a bitcoinodhoz, hogyha újra pénzé akarod tenni? Erre mi a technika? Elméletileg ezt át lehet utaltatni. Tehát, hogy át lehet konvertáltatni pénzé. Kedves bitcoin.com, Háder György vagyok Magyarországról. Számítsátok be a bitcoinjaimat. Kérem, küldjétek vissza dollárban azt, amit befektettem a megfelelő, nem tudom, szorzószámmal. Igen, tehát megvan ez a szorzója, mint ahogy most már hány dollárt ér, és akkor azon vissza lehet fordítatni, igen. És azt visszautalják a mire? Kártyádra? Bankszámládra? Mire utalják? Bankszámlára. Bankszámlára. Hát, hogyha valakinek eladod, akkor bankszámlára nyilván. Azt lehet utaltatni, persze. Aztán adózol. Neked hol van a bitcoin jelszavad? Mondom, ezt én is szeretném tudni, mert most, hogy mondjátok, hogy már sokat ér, lehet, hogy most utána nézek a hétvégén. De ez egy papíron van, valamelyik elektronikus kütyüdön. De elektronikus kütyűn, de lehet, hogy az, már nem is használom azt az elektronikus. Hát ugyanaz a telefonod van 1999 óta. Akkor mázli. De most komolyan. Nem tudom, régi telefonomban lesz. Átvitted az összes adatot? Aha, igen. Nem hagytad ott a régi telefonodban a bitcoin jelszavadat? És eladtad? De az is nálam van még, hát valahol biztos meg van, de fogalmam nincs tényleg, hát most hiába néztek. Nehogy törődj vele, tehát nehogy érdekelj, hogy lehet, hogy milliómos vagy is. Én elkönyveltem, hogy ennek annyi. Ne viccelj, hát gyűjtöm, lehet, hogy brutál milliómosos és sokkal szebb köpenyeket vehetnél. Akkor sem fogjátok megtudni, ha az vagyok. Jó, hogy azért nem mondja lehet, el. Hogy kiváltottam már, és fogalmatok nincs róla. Ja igen, Gyuri hétvégenként karcol nagy összegekből, csak itt adja ezt a szerény fiút. Én nem tudom, engem elvarázsol ez a téma, de baromira nem értem pontosan, hogy hogyan működik, így alapsejtéseim vannak. Mondom, ez a Gyuri oda ráncigált hozzánk két bitcoin szakértőt, akik nagyon mondták, hogy fektessünk be, és amikor pont majdnem befektettem, akkor elkezdett valóban zuhanni. És megijedtél? Mondom, hogy hát nem megijedtem, de gondoltam, most erre pár százezer forintról beszéltünk, tehát nem sokról, és most lehet, hogy ha én akkor bátor lettem volna, akkor így azt mondom, hogy mennyi ez a rádió, megveszem. Igen. Te lennél a Magyar Nemzeti Bitcoin Bank most egyébként. Hát 100 000-es befektetéssel az nagyon, tehát most 14 millió. Nem, a Gyuri volt pár 100 000-en, de én lehet, hogy többért vettem volna, ha vettem volna, de akkor elkezdett zuhanni. Még annyiért se akartál venni, mint amennyire én vettem. Igen, igazad van. Mennyi most egy bitcoin? 14 millió forint. Gondolj bele, de tényleg 100 000-es összegről beszélünk, hát az akkoriban... De akkor is egy pár milliót ér most az a 100 000-ed. Hát ez utána fogok nézni, és nem számolok be róla természetesen. Hát de miért nem számolsz be róla? Ez egy közös élmény a te bitcoinon. Jó, nekik mutogattál rám, hogy hülye vagyok, hogy befektettem most meg, közös élmény? Ó, de lesz máskor is okom rá. Na, ugye? A barátság, nem ezen múlik. A barátság meg a készpénz, ugye? Erről beszéltünk. Na jó, gyerekek, ez nagyon durva. Na, köszönjük szépen, Laci, jövünk vissza nem sokára, és itt most nem kriptovalutáról, hanem komoly pénzről lesz szó, amennyiben igaz a bunda gyanú. Így van. Ezt nem lehet tudni, és tényleg nem akarok senkit meggyanúsítani, de az tény, hogy a nagyon-nagyon esélyes Kaposvár egy futballmeccsen 5-3-ra igen gyanús körülmények között kikapott Tájától. És maga a Kaposvár vezetősége dobta be azt, hogy ez itt valami nem stimmel, és kérte a kivizsgálást az MLS-től és a Szerencsejáték ZRT-től. De nem csoda, amikor a saját futballistáidnál érzed úgy, hogy elárultak téged, tehát nem ezt az eredményt akartad, mint edző, mint klub. Így van. Milyen egyáltalán magyar futballistát megvesztegetni? Ez hogy zajlik? Ez kinek az érdeke? Kit kell megvenni? Valóban gyanús-e ez a mérkőzés? Ezekről fogunk majd beszélgetni Horthy Gáborral. 7 óra 19 perc van. Itt vagyunk újra, jó reggelt. Hello, Laci. Hello, bocsi, jó reggelt. A Gyuri. Hello. Jó reggelt. Hello. És Anett is itt van nyilván. Jó reggelt, sziasztok. Sziasztok. Gyorsan egy pár SMS. Szlovák lánynak teljesen igaza van, rengetegszer üzennék, de mindig vezetés közben hallgatlak. Lassan 12 éve Zoli a csempész. Aztán, bocsi, elmagyarázom a kell röviden a bitcoint. Január 10-én 21 ezer eurót csináltam. Járó Szlovákiából üzente. Az igen. Nem kell most elmagyaráznunk, de köszönjük. Majd, hogyha újra a téma lesz, és tényleg magyarázatra szorul, akkor majd megkeresünk, de most más lesz a téma, és most a Gyuri amúgy is töri a fejét, hogy hol a jelszava. Igen, most a hétvégémet megcsináltátok. Kedves bocsi, hálás vagyok nektek és dr. Pónyai Katinkának. A műsor után kipróbáltam a szteroidos kenőcsöt. Volt otthon, amúgy sem fogadnak az orvosok ilyenkor, mert semmi nem volt jó a maszk alatti felületre. 3 nap alatt helyrejött, hajrá Mendi, üzeni Csilla. Zseniális, tök jó, örülünk, hogy segíthet. Örülünk, ha a műsor segít valamiben. Így na van. Gyerekek, ebben nem tudom, hogy fogunk-e tudni segíteni, mert rég volt akkora
bundabotrány a magyar fociban, mint ami azután tört most ki, hogy a harmadosztályú Tája a kupában úgy verte meg 5-3-ra a másodosztályú, egyébként tavaly még NB1-es Kaposvárt, hogy a kaposváriak a szünetben még 2-0-ra vezettek. A második félidőben bekapott 5 gól annyira gyanús volt, hogy a meccs ügyében Murányi Ferenc a Kaposvár tulajdonosa személyesen kért vizsgálatot az MLS-től és a Szerencsejáték ZRT-től. Teszem hozzá, a második félidőben kapott 5 gólból 4-et 12 perc alatt rugott a harmadosztályú Tája. Följöttek. Kaposvár lefáradt a második félidőre, Tája erősödött. Ja, ezt öröm lett volna leközvetíteni. Így magyarázni, igen. Igen. Na, az eredmény egyébként önmagában is fura, de így a vizsgálattal együtt már az is érdekes, hogy Várhidi Péter, a Kaposvár edzője a szünetben azt a Balázs Zsoltot cserélte le, aki a Kaposvár mindkét gólját lőtte. Teszem hozzá, én szerintem ez egyébként adott esetben nem kell, hogy fura legyen, lőtt két gólt, biztos megvan az oka, meg minden, tehát ez még önmagában nem gyanús. Na, klubunk tulajdonosa, ez már egy idézet, klubunk tulajdonosa vezetősége és szakmai stábja elhatárolódik a MOL Magyar Kupa 8. fordulójában játszott Tája KSE Kaposvári Rákóczi FC mérkőzésen történtektől. A klub vezetősége a több száz szurkoló véleményét is figyelembe véve kezdeményezi a találkozó kivizsgálását a Magyar Labdarúgó Szövetségnél és a Szerencsejáték ZRT-nél. Klubunk vezetősége ezúton is elnézést kér minden rákóczi szurkolótól és minden kaposvári polgártól. Ebben a helyzetben nehezen mondjuk ki, hogy hajrá Rákóczi, mondja a klub. Hát ezt meg is értem. De ja. Egy ilyen vizsgálat is utána az is érdekes, hogy majd hogy zajlik, tehát visszanézik a meccset, meg elemzik, hogy az gyanús volt, ott talán lehetett volna ügyesebb. Egyébként Váridi Péter, a Kaposvár edzője is azt mondja, hogy szerintem lehetetlen, hogy a szerényebb képességű Tája játékosai támadtak fel hirtelen. Uh-huh. Tehát gyerekek, nagyon furcsa ez a történet, és ugyanakkor meg túl látványos, hogy ez bunda legyen, én nem tudom, baromira érdekel egy csomó minden, hogy ha bundázni akarnak, kit találnak meg minden. Azt gondolom, hogy ne mi beszéljünk erről, hanem aki tényleg a magyar bajnokságot, a megyei csapatokat is úgy ismeri, mint a tenyerét. Itt van velünk Horthy Gábor. Szia Gábor, jó reggelt, hello! Szia. Sziasztok, jó reggelt kívánok! Bocsi, azt mondja, hogy bajnokság, kupa, bajnokok ligája, szuperkupa, másik szuperkupa, klubvilágbajnokság. Melyik csapatról beszélek? Majd Bayern, mindent megnyert, igen. Köszönöm. Mia, így van. Ja. Na, akkor most kanyarodjunk erre a témára. Hát itt azért egy picit komplexebb a helyzet, mint amiről Várhidi Péter, illetve a klubelnök beszélt. A Szerencsejáték ZRT vizsgálata egyelőre nem mutatott ki semmit. Így van. És ami a legérdekesebb, hogy a Tájának a vezetése is megnyilatkozott. Azt mondták, hogy ők teljesen tiszták ebben az ügyben. Az, hogy róluk csak lekicsinylő stílusban beszélt Várhidi Péter, az nagyon szomorú. Mert az ő csapatuk semmit nem tehetett róla. És egyébként egy autentikus ember, aki látta a mérkőzést, aki hát ő eléggé jól mozgott az ilyen bundás dolgokban, azt mondta, hogy ez nem volt az. A csapatot vizsgálja meg, hogy mit tettek, meg az ő taktikáját. Figyelj, bocsi! Tehát most a Tája edzőjéről beszélsz, aki azt mondja, hogy ők valóban ilyen jók. A klub mondta. A klub. Azért, hogy nekik így összejött egy meccs, ahhoz képest elég komoly sajtó visszhangban hemperegnek, és most nem értik ezt az egészet, miközben a csapat tényleg kitette a lelkét. Most figyelj, a Bayern München kiejtette a Kiel. Akkor most Hansi Flick berohan a német szerencsejátékhoz, és azt mondta, hogy rohadt csalás volt a játékosainknak. Mondjuk ez egy jogos hasonlat. Ez egy baromi jó hasonlat, igen. Nem? Hát rosszul játszottak. Igen, de miért van az, vagy azt gondolod, hogy ezzel a gyenge teljesítményét próbálja a Kaposvár, mit tudom én, ködösíteni azzal, hogy ők annyira elképzelhetetlenek tartják ezt az eredményt, hogy kivizsgálást kérnek, tehát hogy ők nem akarnak inkább a saját házuk táján körülnézni? Ez lehet mögötte? Bocsi, a következő a helyzet. Egy edző észreveszi, hogy ha valakinek nem úgy megy a játék, és a bundázáshoz három szereplő kell, a kapus, a középhátvéd, meg még előtte esetleg a csapatkapitány. Ha ez a három ember nem nyújt megfelelő teljesítményt, akkor még olyan is, aki nem járatos a sportban, azt mondja, figyelj, te a mai napon olyan kutya vagy, olyan falábú vagy, ha rád locsolnák a vizet, kihajtana a levél. Akkor vegye le, nem? Ha tényleg látszik. Hát mióta dolgozik Várhidi Péter a labdarúgásban? Hát ezer nem éve. Tudom, fogalmam sincs, a tévében látom mindig. Ezer éve, ő neki gyakorlott a szemem, bajnokcsapatot hozott össze Újpesten. Te láttad ezt a mérkőzést egyébként, Gábor?
Nem. Én egyszerűen csak itt gondolkodom rajta, aha, hogy ez hogyan történhet. Ez a legegyszerűbb mód. Hát te rossz voltál, én nem tehetek róla. Igen, de ugyanakkor meg visszafordítom, tehát neki lehet annyira gyakorlott a szeme, hogy azt mondja, hogy az a teljesítmény, amit ma láttam 2x45 percben, az nem lehet. Tegnap még más volt az edzés, az egész szezon másmilyen volt. Ez, amit most a pályán láttam, mint edző, ez lehetetlen. Ebben szándékosság kell, hogy legyen. Ezt is gondolhatja. És mi van akkor, hogyha tényleg ilyen rossz formában játszottak? Mi van ezekkel a játékosokkal? Hogy állnak az edző elé? Így nem szabad egy ilyen kijelentést tenni, mert négy gólt kaptunk. Ha volt egy kézilabda csapat, amely plusz 9-ről bukta el a Bajnokok Ligáját, akkor ott mit mondjon a klubvezetés? 9 góllal vezettek, és aztán nem az övék lett. Gábor, miért annyira kizárt? Én érzem, hogy nagyon azt mondod, hogy ez egyszerűen egy elhibázott meccs volt, és kár ilyenkor a játékosokat gyanúsítani, sőt, valószínűleg pszichológiailag is nagyon rossz, mert ugye jövő héten megint, nem tudom, edzeni kell, mérkőzésre menni, nem, és akkor ez az edző kell, hogy edze őket, meg az a klubvezetés, aki meggyanúsította a játékosait. Ez nyilván kínos, de miért annyira kizárt a bunda? Magyarországon ez már nincs. De, jó. Utána jártam pár ügynek. Már 1969-ben történt egy mérkőzés. Képzeljétek el, volt egy műesés a 16-oson belül, és a csapatnak a hátvédje, aki elméletileg ugye fölrúgta a játékos, de hozzá sem ért, ő volt az, aki odaront a játékvezetőhoz, hogy tessék az ellenfélnek 11-es kapni. Nem már, ez annyira rossz. De amatőr. Ez nagyon gáz. 14 góllal kellett nyerniük, összejött a 14 gól. Akkor abból ott nagyon nagy söprés lett. Akkor az nagyon nagy söprés lett, és hát mondom, ez elég furcsa volt. Akkor volt egy olyan, amikor egy magyar játékvezetőt elhívtak Dél-Amerikában, és lejátszottak két dél-amerikai csapat között egy U20-as mérkőzést, és az volt a fogadásnak a tétje, hogy a mérkőzés vége felé születik a győztes gól. Ez meg is történt a 103. percben. Akkor már képzeljétek el, már 13 percre játszottak, és a bíró nem győzött hosszabbítani. Végre megszülessen az a bizonyos. És a legérdekesebb az egészben, hogy a győztes csapat egyébként a rendes játékidőben szerzett egy gólt. Szabályosat. Mindenki látta. Csak a Spori nem adta meg. Istenem! Figyelj, egyébként milyen tételek vannak? Erről lehet valami tudni? Van egy nagyon helyes állandó hallgatónk. Ő azt mondja, hogy bocsi, erről tudnék mesélni, édesapám profi labdarúgó volt, NB1-ben és anno a PMFC-ben focizott, és megkeresték az ellenféltől őt, a kapust és még két játékost, arra kérték őket, hogy játszanak rosszabbul és hagyják nyerni őket. A baj az volt, hogy a csatárt nem keresték meg, az megrúgott egy gólt. Ezért apu középhátvédként a kapussal gyorsan összehozott kettőt, tehát ugye maguknak. De elég feltűnőre sikeredett, a baj az lett, hogy az egyik játékos meghallotta, hogy pénz is járt volna ezért, mivel ő nem kapott, felnyomta őket, hát utána jött a fogda. Ez a 80-as években volt, apu nagy élménnyel meséli, de ez biztos nem volt akkor az, üzeni nekünk a Futi Geri. Nem konkrétan ezzel az ügyen, hanem tényleg kíváncsi vagyok, hogy mennyi az, amiért azt mondtad, hogy érdemes a kapust, a középhátvéd volt, középhátvéd és a csapatkapitány, hogy ez mennyi pénz, amit úgy érdemes áttolni az asztalon, hogy... Ez egy nagyon összetett folyamat, itt egész komoly kapcsolatokkal rendelkező emberek foglalkoznak ezzel, és itt az evolúciós láncnak a végén 2-3-4 ezer eurót lehet lecsippenteni. Az azért nem rossz, nem 90 perc szolgálásért. Hát igen. Az azért szerintem aránylag jó fizetés. Friss levegőn vagy, rövid nadrágban, süt rád a nap. Friss levegőn, rövid nadrágban. Na jó, de a nap. És a végén pedig odaadnak nettó 4000 eurót. Hát az azért nem rossz, nem? De ez ilyen másod-harmadosztályban működhet, nem? Tehát azért NB1-ben vannak olyan fizetések, hogy gyakorlatilag nem hajolsz le 2000-3000 euróért. Így van, az NB3 is föl van már a fogadáson. Már futszál is fönn van, de ami a legérdekesebb az egészben, tenisz is fönn van, és a teniszben pedig aztán minimális. Hát azt nem lehetne látni. A felelősség. Így van. Hát azt csinálsz, amit akarsz. Itt a jelenlegi esettel kapcsolatban írja nekünk Balázs Szolnokról, azt mondja, hogy ugye te is mondtad, hogy a Szerencsejáték ZRT kivizsgálta, és nem voltak gyanús fogadások erre a mérkőzésre. Azt mondja itt valaki, hogy jó reggelt Istenek, nem tudom ellenőrizni, hogy igaz-e vagy sem, amit ő ír, csak mondom. A bunda gyanús meccsel kapcsolatban a tények. A Bet365 fogadási oldalon 56-os volt a szorzó arra, hogy fél időben a vendégcsapat vezet, és a vége a hazai. A végén. 10 perccel a meccs kezdete előtt a Bet365 ki is vette a kínálatból ezt a meccset.
Ezt olyankor szokták, ha egy bizonyos esemény kimenetelére rengeteg fogadás érkezik. Nem tudom, így van-e, nem tudom ellenőrizni, de Balázs ezt tudni véli, aki Szolnokról írt. Jó, akkor azok az emberek, akik benne vannak, azok már bemelegítés helyett elrohantak az internethez is, ott fölütötték a 365-nek az oldalt is. Puff-puff-puff tették a tétet, vagy az ő embereik tették meg? Hát. Nem tudom, azért mondom, hogy itt annyiféle információ van, de nagyon furcsa ez az egész történet. A következő, egy Light Herbert nevezetű fickó 2016-ban jó, föltankolt, bepiált, föltett 5 fontot arra, hogy a Leicester, más néven Leicester, bajnok lesz. 5000-szeres szorzó volt rajta. Föltett 5 fontot, és nyert 2000-et. Bocsánat, nem. 5000 szorzó, az 25000. Igen, 25000 fontot. 2000 forintra nyert, egy pár millió forintot. Most itt, Laci segíts a számokkal. Na, bocsi, jól mondta, 25000. Jó, oké. Most akkor ez is bunda? Akkor ott a játékosoknak szóltak, hogy figyelj, föltettem 5 fontot, dobjatok már rám egy 5000-est. Nem tudom, baromi nehéz. Nagyon kényes ez az ügy, és hát nyilván nem állásfoglalást kértünk tőled sem, mert nagyon-nagyon nehéz bárkit is meggyanúsítani. Mindenesetre furcsa, várjuk a fejleményeket. Gábor, neked meg nagyon köszönjük, hogy... Jaj, köszönöm, hogy megszólítottatok. Köszönjük hatszoros szépen. Bajnokok. Ölelünk, hatszoros bajnokok, így van. Köszi. Szia. Horthy Gábor, szia. Érdekes a sztori, mi? Nem, Gábor nem tartja elképzelhetőnek ezt a dolgot. Valamiért nagyon azt mondja, hogy nem, az nem lehet, nehogy már az izédi, az csak véletlen. Nagyon lehet. Jó volt a hasonlata a Bayern, hogy a német kupában kikapott az a Kieltől. Tök jó volt, ezért nem is lehetett már kupagyőztes, és a Kiel az valami nem tudom, magyadrangú. És megtörtént. Tehát ez meg tud történni a futballban. Na nézzük, gyerekek, ha már itt beszélünk korrupcióról, meséljétek el, drága hallgatók, ez nektek szól. Ha megvesztegetés eszközéhez nyúlnál, akkor mi lenne a legdurvább dolog, amit el tudnál intézni? Uh-huh. Tehát, hogyha most értitek, ha valakit megvesztegetnél, te tudod, hogy kiket ismersz, hova nyúlnak el a csápjaid, mit tudom én, akkor mi volna a legdurvább dolog, amit el tudnál intézni? Nem kell nevet mondani, de az érdekel, hogy mennyi pénzbe kerülne, ez a nagyon durva dolog, amit te el tudnál intézni megvesztegetéssel. Bizony. 0-20-22-22-122. Ez a Bocskor! Pontosan 3-80, és itt nagyon sokakat érdekelt ez a... Sokan azt mondják, hogy ez nem úgy volt, hát nyilván mindenki jól tudja, mindenki jól értesült, ugye a Kaposvár tája mérkőzés bunda gyanújával kapcsolatban. De aztán mi a hallgatóktól azt kérdeztük, hogy mi az, amit megvesztegetéssel el tudnának intézni? Igen, hát neked Facebookon, jöttek? Facebookon is jöttek, de inkább a bundával kapcsolatban. Csaba írja, hogy nálunk a faluban az történt, hogy egy kis pénzt és italt adtak, hagytuk, hogy adjanak gólt a másik csapat, de az Istenért nem sikerült. Neki kapufa pár méterről mellérúgások, aztán öngóllal azért megnyerték. Maguknak. Igen. Na, nagyon érdekes, és próbáljuk az egyik hallgatónkat elérni, de nem veszi fel a telefont. Egyébként valahol érthető is, pedig nem kérdeznénk meg azt, hogy hol, nem kérdeznénk meg azt, hogy kit, maximum annyi, hogy mennyi pénzzel. Uh-huh. Mert mindjárt elmondom, hogyha nem veszi fel a telefont, hogy miről van szó, de gyakorlatilag azért azt látom, hogy itt korrupciós dolgokban sok mindenkinek van olyan, amit simán tud. Na jó, akkor elmondom, hogy itt miről van szó. Azt mondja, hogy kerékbilincset bármikor leszereltetek bizonyos kerületekben. Bizonyos kerületekben. Az mi az ott? Az a kerületi közterületesek azok intézik? Vagy mindig a kerületnek van egy parkolási cége? Azok szokták lehet intézni. Ez egy jó kérdés, hogy... szerintem ez nem a parkolási cég, hanem ez talán a közterületfenntartó. Közterület felügyelet. Vagy felügyelet, igen. De az meg kerületi szokott lenni. Igen. Az kerületi, így van. És ugye ez az a bonyolult rendszer, hogy amikor a kerékbilincs rákerül az autódra, akkor találsz ott valahol oldalt egy ilyen zacskóban egy cédulát, igen. Hogy őket föl kell hívnod, de előtte ki kell egyenlítened valamilyen bonyolult módon a... Csak akkor jön neki, nem tudom, és akkor szép lassan kijönnek és leszedik. Ugye ez az a legbosszantóbb dolog. Ami, tegyük hozzá, hogy jó pár évvel ezelőtt egyszer csak alkotmány ellenessé minősítették, mert hogy ugye senkit nem szabad a szabad mozgásában korlátozni, azem erre a jogra hivatkozva. És akkor nem volt a kerékbilincsek. És akkor valamikor valahol valaki ezt visszahozta. Igen, tehát én pont tegnap láttam kerékbilincselve autót. Nem, van újra. Van. Van újra, így van. Ez milyen vicces, hogy rossz helyen vagy,
És igen, ezért oda bilincselnek, hogy még tovább legyél ott. Sőt, azt mondják, hogy azokat bilincselik le, akik nagyon rossz helyen vannak. Tehát, gyakorlatilag rögzítik a rossz helyen töltött igen, időt, igen, még meghosszabbítják. Én is azt gondolom, hogy ez az, az első lenne, amit én törölnék. Egyszer szeretnék a törvénykezésben dolgozni 2 hétig, de ez az azt csinálok, amit akarok, és nem lennék bunkó, és nem lennék ilyen vicceskedő törvényhozó és törvénytörlő. Hanem hasznos és praktikus. Én azt gondolom, dolgokat, hogy igen. Én azt gondolom, hogy például egy ilyet azonnal kiiktatnék. Tehát rossz helyen áll az autóm, zavarja vagy akadályozza, vagy zavarja és akadályozza a forgalmat, ezért én intézkedek, mint nem tudom, hatóság vagy kerület, és azt az autót, amelyet lehet, hogy elvittek volna 17 órakor, oda rögzítem. Másnap reggel 8-ig. Másnap reggel 8-ig. Tessék? Tényleg. És ez a véletlenül valamilyen jog, vagy szabály, vagy nem tudom micsoda. Rendelet valószínűleg. Rendelet, tök mindegy, ami ezt legitimálja. Egyszerűen nem értem. Teljesen illogikus, persze. Nem fér el a busz, nem baj, a következő sem fog. Pontosan. Igen. Pontosan. Szóval ez semmiképpen. És egy csomó ilyet én azonnal húznék ki. Például a biciklisávokat Budapestről. Igen. Ezt tudom, hogy ez nekem egy örök. Az neked nagyon, tehát ez a kettő lenne, a kerékbilincs, meg a biciklisávok megszüntetése, felszámolása. Na, azért még lenne. 2 hetet akarok tölteni a törvénykezésben. Ennyi. Jó, oké. Okay. Más hát nincs. Ez gyakorlatilag volt 2 perc eddig, tehát azért tudnál így kiszámolva mondjuk egy ilyen 6000 törvényt. Nagyon tudnék szelektálni hozzá. Igen, bemegyek hétfőn, hozzák be a közlekedési mappát. Jó, Klárika, vagy nem tudom, hogy hívnák a titkárnőmet, ideiglenes titkárnőmet nyilván. És akkor hozzák be a következő. 2 hét alatt nagyjából kipucolnám. Tulajdonképpen nem? Egy ilyen piros tollal át tudnád javítani a teljes magyar törvénykönyvet. Picit ilyen Trump lennék. Bemennék, és a magyar törvénykezés Trumpja lennék. Föl is vennék egy narancsárga hajat. Igen, szerintem imádnátok. Minden nap, ahogy Szellő István vagy Marsi Anikó beszámol arról, hogy a narancsárga hajú Bocskor úr mit művelt megint. és utána, 2 hét után azt mondanád, szerintem én kijönnék a törvényépületből, vagy hogy hívják ezt? Törvényépület, így hívják, Gábor. Gáborka, így hívják, törvényépület. A törvényépület és vastaps fogadna. Tehát hasonló, mint az egészségügyi dolgozókat. Szerintem ez lenne. Én így látom magam. Narancsárga hajat hordanád azután is azért? Hát, hogyha sikeresnek ítélem meg ezt a 2 hetemet, akkor lehet, hogy babonából ragaszkodnék hozzá. Vagy ha jó visszajelzéseket kapnál. Abba biztos vagyok. 3 haverom üzeni valaki, csak magyar nyelvet beszélve, bevégezték az Ungvár Nemzeti Egyetem orvosi karját ukrán nyelvű tanítással. Uh-huh. Úgy, hogy nem tudtak, hogy lesz kanál vagy villa hogy van kanál vagy villa ukránul. Egy vizsga 150-300 euró kenőpénz, üzeni nekünk a Kárpát-aljai lovag. Egy külföldi számról írta ezt az egyébként. Igen. Tehát mondjuk az 5 év alatt, mondjuk minimum 5 év alatt, nem tudom hány vizsga van, de hát több ezer, 10 000 eurós összeget elköltenek vizsgákra, hogy mindenen átmenjenek, és utána elkezdenek praktizálni úgy, hogy igazából nem tudják, hogy mit csinálnak, de abból szedik vissza a pénzt orvosként. Vélhetően igen. Én nem tudom, hogy van-e valamiféle alaptudásuk. Én azt gondolom, hogy minden szakma elsajátítható egyébként gyorsabban is, mint ahogy azt egyébként az iskolák szétkenik. Ez biztos, hát hallottál a román parkolóőről, aki Olaszországban plasztikai műtéteket végzett. Igen, hallottam róla, de hallottam olyanról is, aki plasztikai műtéteket végzett, vagy fogorvosi beavatkozásokat végzett, de hogy jól, és semmi papírja nem volt. Tehát valahogy megtanulta. Vannak ösztönös tehetségek. Így van. Tehát még egyszer, ez az Ungvári Egyetem orvosi karja, és ukrán nyelven magyarok, akik egy szót nem beszéltek ukránul, vizsgáztak le. Igen. Vizsgánként 150-300 euróért. Wow. Érdekes. Ez az. Mindig kérdezd meg az orvosodtól. Hogy hol végeztél. Igen. Jó, gyerekek, elment az idő. Hungary Machine-t játszunk. Hungary Machine-hoz jelentkezni. Most lehet. Most hívjátok a Krisztit, felveszi a telefont, pársonyos szép hangja van. És extra ajándékunk is van, hiszen most vasárnap van Valentin nap, az Avon jóvoltából Attraction Desire női és férfi parfüm párból álló csomagot nyerhettek. Megéri, tehát hívjatok 0620-22-22-122. Indul a Hungary Machine. Ó, tényleg? Bizony, ez a Hungary Machine Gun. Akkor jó, 8 lesz 5 perc múlva. Van itt még minden. Eduard például ugye Ausztriából jelentkezik, és ő azt mondja, Eduard vagyok, de ez talán... Ja? Elnézést, Eduard, elmondtam, mindegy, most már elmondom. Ukrajnában születtem, és akkor a korrupció otthon csuda. Jogosítvány, doktori diploma,
érettségi, határon könnyített átkelés, na és a koronavírus csak rátett. Negatív teszt, pozitív teszt, biztosítások és amit csak akarunk. Ezeket pár telefon és bárki el tudja intézni. Csak pénz kell és térerő. A kínálat jóval több ennél, mintha egy katalógus lapoznál. Szép. Hát ne gondoljuk azt egyébként, hogy nagyon sok társadalomban nem így működik. Hát igen, Dél-Amerikában vagy, nem tudom hol, de mindig délebbre mész egyiket, annál nem? Tehát ez valahogy érdekes, egy ilyen észak-déli tengelyen megy a korrupció. Annál lazábbak az erkölcsök, minél délebbre. Nem tudom. Persze, megvan az olasz önkormányzat, ahol az egész társaság megbeszélte, hogy leblokkolunk reggel az önkormányzat épületében, és kimegyünk a strandra mind. És 80-an kimentek a strandra. Egész nap kint voltak az olaszok, aztán visszacsekkoltak este. Ja, Istenem. Én nem tudom, most belegondoltam ebbe, hogy mindent el lehet intézni, ugye itt Ukrajnáról írt, hogy ez olyan dolog lenne, aminek örülnénk. Tehát, hogy nem kell bajlódni, kresszvizsga, meg veszel egy jogsit. Nem kell annyit egyetemre járni, veszel egy diplomát. Dehogy örülnénk, hát ez valahol visszaüt. Hát képzeld el, hogy a rengeteg vásárolt jogosítványos ott lenne, meg a rengeteg vásárolt diplomás orvos. Nagy különbség lenne őszintén? Hát nagy. Nagy. Hát eleve, tudod, hogy vannak ezek a fehér orvosi autók, hát tudod, hogy azok hogy vezetnek, és ha még a diplomájuk is hamis lenne. Hát igen. Szerinted orvosok vezetik ezeket a szirénázó mentőautókat? Tehát... Képzeld el, ki jönne hozzád egy vásárolt jogsis mentőautóval, egy mentősofőr olyan orvossal, aki vásárolt a diplomáját. Hát attól mit remélsz? Hát én gondolom, hogy ezek a mentőautósofőrök nem a Red Bull Racingnél kapták a képzésüket. Hát azért nem, szerinted jobban vezetnek, mint te vagy én? Persze. Igen? Hát mint te biztos. Hát hogy ne vezetnek. Szerinted kapnak tréninget, hogy kell egy ilyen billegő busszal átmenni a sinekem? Biztos vagyok benne. De hát kialakul az egy ilyen 10 év után már magától. Olyan sofőrt kell kérni, oké, gastroenterológus jöjjön, de olyan sofőrrel, aki 15 éve vezet mentőt. Az a fontosabb. Ja, rendőrként üzeni a zsaru, Joe a zsaru, hogy rendőrként elég sűrűn találkozom megvesztegetéssel, sokan próbálkoznak, főleg közlekedési szabásértők. Igen, de most már a zsaruk nem annyira megvesztegethetők, én úgy hallom innen-onnan. Na jó, gyerekek, játszunk egyet a Mariannal. Hello, Marian, szia! Jó reggelt! Halleluja, jó reggelt, sziasztok! Halleluja, drága! Szia! Azért nálad is érdekel, hogy honnan telefonálsz. Én Gádorosról telefonálok. Gyuri, helyezd el. Békés megye, ugye? Igen. Na jó van. Figyú, elkezdjük, mert megint már szétcsúsztunk az idővel. Megmutatjuk neked ezt a dalt. Remélem, hogy nem ma reggel hallottam éppen? Nem ma reggel hallottam. Mutatjuk, jó? Oké. A történetnek vége, és álmodozom, az a virág kinyílik a dombon, a nap a felhők felett süt, hogyha velem lennél. Az utolsó mondat gyakorlatilag tartalmazza a dal címét is, csak egy picit más sorrendben van. Ha itt lennék veled a Republiktól. Marian, hát óriási! Nézd ide, mi lesz Valentinkor! Gratulálunk! Nyereményed az Attraction Desire női és férfi parfümpárjából álló csomag Valentin napra az Avon jó voltából. Gratulálunk! Ez az egyik. Köszönöm szépen! De hát még ki tudjuk egészíteni, mit szeretnél? Nagyon szeretnék maszkot, kulacsot és sabot. Hallottad, Gyuri? Igen, megbeszéltük. Megbeszéltük, rendben. Köszi, keresnek rendben. Majd, elkérik a címed, küldjük. Jó? Köszönöm szépen! Mi is, puszi! Szia! Köszi. Na, de édes volt. Jövünk vissza nem sokára. Bocsi, FA prezident, és szeretnének segíteni nekem ebben a felesleges törvények kidobálása és a normális, érthető és logikus törvények beiktatása kapcsán. Elsőként fodrászok jelentkezzenek a narancssárga haj véget. Én azt bevállalom, hogyha ezt megkapom, ezt a lehetőséget, és bemehetek a törvény épületébe 2 hétre, csináljuk először úgy, hogy vállalt be narancssárga hajat, és hát ha az megnyitja a kaput. Nem, Gyuri, ez a te kis Jackass programod. Nem, igaza van a Gyurinak. Egy narancssárga haj, egy 6:08-as tetkó, és várjuk a meghívást, na? Így rendben a Gyuri. Hadd lássák ők is az elköteleződést. Tehát nem csak, hogy dobálod. Másról kell beszélnünk. Paul Gascoigne, a legendás brit futballista, akinek a futball pályán kívüli élete legalább annyira legendás volt, mint... És a mai napig az egyébként, mint a futballpályán töltött élete, és neki elhunyt az apukája. Nem volt nagyon jó a viszonyuk, és a halálos ágyán apukájával ugye még volt egy kis párbeszéd, aztán apja
elhunyt. És akkor mit művelt Paul Gascoigne? Az döbbenet lesz. Gyerekek, maradjatok velünk, ezt megtudjátok, és onnan meg nagyon érdekel bennünket, hogy egyébként minden áron hálásnak kell lenni a szülőnek. Uh-huh. Akkor is, ha rosszul bánt velünk gyerekkorunkban. Igen. És hasonló. Igen, kell ezt neki tudnia? El kell mondanunk, szembesíteni kell vele. Hogy rossz szülő voltál például? Igen. Vagy nem kell, hanem mert gyerek vagyok, az a dolgom, hát őket kaptam, szeretnem kell őket. Nagyon hasonló dolgokról fogunk majd beszélni, de mondom, amit Paul Gascoigne apja ágyán miután meghalt csinált, azt nem fogjátok elhinni. Jövünk vissza a hírek után. 8 óra 16 perc van, jó reggelt mindenkinek, sziasztok, hello Laci! Hello Bocsi, jó reggelt! Gyuri, jó reggelt! Hello. Anett, jó reggelt! Jó reggelt, sziasztok! Szia! Na, Bocsi for President Forever Our Hungarian Trump. Igen. Üzeni Vadász Zoli. Trump, hát igen, A-val írtam, mint Trump, ami ilyen, hát ilyen... Trumpli. Cafka, Trumpli, igen. Igen. Ja, Bocsi, töröljük a kamionnal, előzni tilost is, köszi egy kamionos, drága kamionos, akármennyire szeretlek, nem, ezt nem, ezt nem tudom el, ezt nem tudom vállalni. Amúgy is előznek a kamionok, általában a románok megint csak, de hogyha a kamionosok ellenének eresztve, akkor mi normál halandók nagy bajban lennénk. Tehát én amúgy is 90-e, vagy nem tudom mennyi a maximum, annyival lehet menni, most hogyha te tudsz éppen 92-vel, és akkor ott leblokkolod az egészet, mert meg akarod elő. Szóval ez sajnos ne várt tőlem. Tudom, ez nem népszerű a kamionosoknál, de ettől függetlenül. De nem lesz buszsáv a belvárosban, úgyhogy ha ez a kamionosoknak jó hír, akkor ezt nem meg lesz buszsáv, nem lesz. Busz sem. Nem lesz. Nem hát buszsáv legyen, tömegközlekedés legyen. És bizonyos helyeken, ahol elfér, igenis legyen buszsáv, legyen előnyük. De ez, ami a Bajcsin van, meg ilyesmi, gyerekek, biztos, hogy nem. Tedd ki az autópályákra a buszsávot. Ennek mi értelme van most, Laci? Hát, hogy azért legyen. Hú. Na, nagy levegő, Bocsi, nagy levegő, és elkezdünk egy másik témát, nagy lendülettel, oda nem figyelve arra, hogy mi hangzott el az előbb. Na, ahány család, itt kezdődik a téma, uh-huh. Ahány család, miért nézel így rám? Figyelek, hogy mit fogsz mondani, ami nem a buszsáv az autópályán. Igen. Ahány család, annyiféle szülő-gyerek kapcsolat. Ez most egy ilyen általános érvényű mondat, nyilvánvalóan, de tényleg erről sokszor hallani, hogy rengetegféle szülő-gyerek kapcsolat van, és egy valami közös bennük, hogy akár baromi nagy szeretetben, akár nagy nélkülözésben is telt el mondjuk a gyerekkor, valahogy alap esetben apát és anyát feltétel nélkül szeretjük. Ez így van szerintetek? Hát ők a két legfontosabb referencia személy az életben, tehát hozzájuk ragaszkodunk. Így is lehet mondani, referencia személy. Hát igen. És ez már nagyon beszédes, ahogy a Laci fogalmaz. Tehát neki a szülei referencia személyek. De egy férfi és egy nő referencia személy van az életben. Utoljára talán a Terminátor hívta így az embereket. És lehet, igen. Hogy megvan az okom. És pontosan ezt akarom mondani, lehet, hogy megvan az oka. Tehát nem véletlenül jött ez ki most a száján, hogy referencia személyek. Nem tudom, valaki sokkal inkább, nem tudom, érzelmesen fogalmazna, a szüleiről beszél. Valaki inkább azonnal leblokkol, és nem is akar róluk beszélni. Uh-huh. Tehát nagyon-nagyon sokféle megközelítés van, de itt a kérdés az, hogy csak azért, mert az apánk, vagy az anyánk, függetlenül attól, hogy hogyan viselkedett, nekünk szeretnünk kell? Hm? Szerintem Anett? Igen. Azt gondolom, hogy igen. Igen. Miért? Azért, mert mégiscsak neki köszönhetjük az életünket. De mondjuk, ha nem a tiéd, de mondjuk igen. Bárkinek mondom, mondjuk az apád egy rohadék az életben. Iszonyat szemét volt világéletében, gyerekkorban már, de főleg felnőttben, a munkahelyén, a feleségével, mindenki, nincs egy barátja se. Egy igazi rohadék. Egyetlen egy dolog van, ami hozzá köt, az, hogy ő nemzett téged. Ezért neked szeretned kell, akit egyébként mindenki egy rohadéknak tart? Hát ez az, hogy nem gondolhatja egy gyerek, azt nem érezheti egy gyerek, hogy egy kicsivel azért jobb apát érdemeltem volna. Miért ő? Miért vagy akár ilyen? Anya, ez most mindegy. Így persze, van. És azért csak, mert ő valamilyen módon a világra hozott, vagy segített, vagy nem tudom, azért neked kötelező szeretni, mert elvárja a társadalom? Hát szerintem nem. Tehát ezt így mondani nem lehet. Tehát nem lehet valakinek azt mondani, hogy szeresd őt, mert ő az anyád, ő az apád. Ezt mondani nem lehet, ezt érezni lehet. Egy bizonyos korig szerintem mindenki szemében a szülei tökéletesek. És ez így van. Mert nem lát más. Persze, de utána, hogyha ezt mondjuk felülírod, akkor is érdemes kritikával illetni, és nem A-ból B-be szaladni, tehát nem nagyon rossz vagy nagyon jó a szülők. Tehát el kell fogadni, hogy mindenki hibázik, mindenkinek vannak saját dolgai, rigójái. Egy szülő is olyan, amilyen. És most jön ez a bomba
téma, ami Paul Gascoignehoz, a zseniális brit futballistához vezet bennünket. Ő neki, tudjátok, hogy milyen volt a futball alatti, de főleg a futball utáni élete, tehát azért egy pár dolgot elmondok róla, tényleg a kora egyik legkreatívabb középpályása volt ő, a Newcastle-ban játszott, a Tottenhamben 57 meccset, az angol válogatottban, világbajnokság, Európa-bajnokság, elődöntözött ezeken a versenyeken, és hát ugye azt is tudjuk róla, hogy nagyon kisiklott az élete. Uh-huh. És most a kérdés az, visszatérve a szülő-gyerek kapcsolatra, hogy a kisiklott életnek van-e bármi köze ahhoz, hogy Gascoigne milyen viszonyban volt az apjával? Na, most figyeljetek nagyon, ígértem egy döbbenetes történetet. Ugyanis ő bevallotta, hogy az apa nem igazán bánt vele jól, nem nagyon szólt a fiához. És ő, hát nyilván gazdag futballistaként valahogy próbálta ezt a szeretetet, itt van egy közös kép róluk, ezt a szeretetet valahogy nem tudom megvásárolni, vagy nem tudom, hogy mondjam, ezt az utólagos szeretetet. Vett az apának ugyanis 80 kocsit, 18 hajót, sőt, még házakat is. És ugyanolyan távolságtartó maradt vele az apja. Döbbenetes. Milyen dráma ez? Ebben én sokkal inkább azt érzem, hogy ő az apjának még akkor is bizonyítani akarta, hogy ő értékes. Vagy olyan, akire érdemes lenne odafigyelni, pláne ez egy távolságtartó apa. Hát oda lehetett figyelni, valóban felhívta a figyelmet magára Paul Gascoigne, mert itt csak egy pár sztori, ami alig érinti a futballt magát. Tehát például ő részek csapattársaival kocsmákat szétvert, ez még oké, de szétvert egy repülőgépet is. Maradónával egy mérkőzés előtt megbeszélték, hogy mindketten részegek lesznek, amikor pályára lépnek. Hát volt egy ilyen deal. Volt barátja Maradónára. Így van. Akkor a Tottenham stadionjában le akarta lőni egy galamb fejét, ezért felmászott egy lelátóra, de elvesztette az egyensúlyát, és lezuhant 20 méter. Ez mint Paul Gascoigne. Aztán egyszer, amikor a bíró közvetett szabadrugást jelzett, feltartott kézzel, oda ment, és így látványosan beleszagolt a hónaljába. A bíróéba, vagy a sajátjába? A bíróéba. Erős. Igen. Aztán egyszer besétált a Middlesbrough éttermébe, megrendelte az ebédet, de közben teljesen pucér volt, amíg kijött a kaja, és csak az oknia volt rajta. Tehát, és rengeteg sztori van még egyébként a drága jó Paul Gascoigne-nyal kapcsolatban, és hát nyilván rengeteg eredménye. Csak azért mondtam mind el, mert ugye visszatérve megint az apára, hogy ő próbált bizonyítani. Tehát ez a figyelmet felhívom magamra mindenféle módon, és nem volt elég a sportsiker. És az apja továbbra is leszarta. Igen, egyébként azt is olvastam, és nagyon beszédes, hogy ő hurcibálta az apját magával a meccseire is, hogy mindenfelé, tehát ő annyira mániákusan kapaszkodott az apjába, aki nem viszonozta egyébként ezt a szeretetet. Én komolyan mondom, hogy ezt így most olvasván ezt a történetet, ami mindig jön a csattanója, én annyira a szívembe zártam ezt a fickót, annyira valahol sajnálom, és nyilvánvalóan az apjának köszönhető ez a keserű lélek. Látod, ez egy kisfiú maradt végig. Na jó, elmondom a sztorit, jó? És akkor beszéljünk tovább erről. Képzeljétek el, hogy az apja ugye ugyanolyan távolságtartó maradt minden, és Paul Gascoigne egy podcast adásban nemrég elmesélte, hogy ugye 2018-ban az édesapja elhunyt. És a halálos ágya mellett ugye ott volt a fia Paul, és a következőt mondta ebben a podcastban. Amikor csak mi ketten voltunk bent a kórházi ágyánál, és elhunyt, felugrottam az ágyra, és behúztam neki egyet. Megfejeltem, és megütöttem. Aztán csak feküdtem ott, és öleltem 45 percen át. És gyerekek, ebben minden benne van. Amit egy fiú egy olyan apa iránt érezhet, és mondom, minden benne van, aki vele nem bánt jól, akinek semmi nem volt elég jó, távolság tartott minden, ez egy fiú, ez kompenzált egész életében, és ott a halálos ágyán hirtelen ezt érezte az apja iránt, ami agresszív volt, megütötte, lefejelte, majd ölelte 45 percen át. Igen. És ott van az a szeretet. Igen, tehát hogy szerintem abban a pillanatban is azt érezte, hogy nem tudtam neki elmondani, nem tudtam megmutatni neki. Tehát szerintem volt ebben egy düh. Egyrészt az, amiről beszéltünk, hogy miért nem volt nekem olyan apám, miért nem tudtál te olyan apám lenni, és aztán nyilvánvalóan az a szeretet, az a 45 percen keresztül az édesapja holttestét ölelni, az a szeretet, ami az egész életében hiányozhatott neki. És ott próbálta bepótolni 45 percben. Ez elkeserítő, és ez már neki így marad a lelkében. Nem csodálom, hogy ivott.
Na jó, gyerekek, egyébként szerintetek egy szülő bármilyen felnőtt életkorban szembesíthető-e azzal, hogy milyen szülő volt? Én megtettem. Igen, azt gondolom, hogy... Igen? Tehát most nem, ahogy a tinik szokták mondani, hogy nem is vagy jó anya, nem is vagy jó apa, meg minden, de amikor már felnőttebb vagy, már nagyobb az időbeli távolság, te megtetted? Hát figyelj, itt a polgárskori történetre visszatérve, hogy igazából amikor nem azt érzed, hogy nem volt egy olyan figura az életedben, akire szükséged lett volna érzelmi támogatásban, bármilyen formában, és akkor megpróbálod, felnőtt vagy már te is. Egy felnőtt emberre megpróbálsz arról beszélni, hogy figyelj, én bennem ezek meg ezek az érzések vannak attól, hogy nekünk ilyen volt a viszonyunk. Ezt te belülről lehet, hogy nem láttad, de képzeld el, hogy a gyerekedként, akit állítólag a legjobban szeretsz a Földön, én így éltem meg ezt a dolgot. Megdöbbentő neki? A szülőnek ezt hallani? Rettenetesen nehéz egy ilyen helyzet, és azt kell, hogy mondjam ma már, hogy fölösleges. Ó, ezzel most megleptél. Fölösleges, mert az anyád meg az apád mindent megtett akkor. Dehogy? Ami tőle telt. Nem várhatsz egy embertől többet, hogy azt tegye meg, amit tőle telik. Ezen változtatni utólag, és még szembesíteni azzal, hogy látod, nem csináltad jól a legfontosabb dolgot, azért halálosan fölösleges, el kell fogadnod őt. Akkor ezek szerint a haragot csak a halál írja fölül? Tehát mindent megszépít, ha elhuny a szülő? Megint polgárskonyból indulunk el. Erre is azt tudom mondani, hogy szerintem igen. Tehát megszépíti a dolgot. Szerintem nagyon sok esetben egyébként máshogy gondolkodik utána az ember bizonyos személyekről, akár a szülőről, bárkiről. Hát akkor vagy szerencsés, ha ezt meg az életében meg tud változtatni magadban. Jó, tegyük fel, Laci, én nagyon kíváncsi vagyok, hogy ugye neked van egy komplett családod, tegyük fel, mondjuk 80-valahány éves vagy, igen, mögötted egy gyönyörű élet, egzisztenciálisan is megvagy, és ahogy egy nyugdíjasnak élnie kell, ott a tornácon kinyikorog alattad a hintaszék, és egyszer csak megáll a hintaszék alattad örökre. Laci elment. Ahogy kell, a családod felravatoroz a nappaliban, ott van egy pár napig, és... Leveszik a termosztátot, kár, hogy júliusban haltál meg. Kár. Tudsz valamit? Az évet nem tudod. És a lényeg az, hogy minden családtagod, mondjuk, kap 10 gázkony percet veled. Tehát, hogy... Jézus. Nem. Végén már pépes vagyok, vagy nem. Mire? Nem, hanem ez azt jelenti, a 10 gázkony perc, hogy eltölthet veled minden családtagot 10 percet. Aha. Szerinted a bővebben, tehát a tágabb családod is, szerinted hány rokonod venne először is igénybe ezt a 10 gázkony percet? Szerintem mi 5 fölé nem menjünk. Tehát inkább csak akik... Eleve anyámat ugye, hát ő lenne az... Tehát nem engedne oda senkit. Tehát ő az onnantól kezdve addig, ameddig. Hát amíg anyám ott van, amikor én 80 éves vagyok. Hát nyilván a gyerekeim, nyilván a feleségem, tehát azért hát mindenki a 10 percet azt itt levenni. Az levenni, így van. Szerinted ki mit csinálna veled a 10 perc alatt? Hogy lehet gázkonykodni is, de azt is lehet, hogy valaki elrendezi a fürtseidet, egy ilyen izé, hogy így volt szép apa. Mit csinálna veled a 10 percben szerintem? Jaj, végigpróbálna több frizurát, hogy melyik kellene előnyösebb. Várjál, melyik oldalon választotta el a... Nem, várjál, hozz egy fotót. Nem. Mindig egy ilyen tarajt szerettem volna apának, most itt az idő. Igen. Na de, igen, szóval nem, most komolyan kérdezem, én inkább gyengétségre utaltam ezzel, hogy mit, egy picit odébb rakja a homlokodon a fürtödet, és akkor ezzel... Én nagyon bízom benne, hogy a három családtagom, akiről beszélek, a gyerekeim, a feleségem, ők azért abszolút a szomorúság, és nem hiszem, hogy itt fene tudja, hogy van egy ilyen, hogy érintés van-e egyébként. Apropó érintés, szerinted az új lenyomatot használnák még egy utolsó átutaláshoz, vagy valami, a telefonodat bevinnék arra a ravatalra? Face ID is. Ez is jó. Valószínűleg föl kéne, tehát hárman csinálnák, mert ugye ketten fölfeszítik a szem, tehát hogy a pupilla meglegyen. És akkor hát lehet, hogy... Lehet úgy meghalni egy hintaszékben, nyitva marad a szemed. Ja, igen. Nem, még ne csukjátok le, még a Face ID-re kell a telefon. Hozzátok a telefonját. Ja. Igen. Lehet, hogy még ott lenne egy kis pénzmozgás. Ja, szerinted bármelyiküknek eszébe jutna az, hogy ezt nem jelentjük ezt a halált még egy jó ideig, és akkor még a nyugdíj folyosítótól várnánk egy jó pár hónapig. Tehát, hogy... Gábor!
Nem hiszem, hogy én lennék a Blikbe onnantól kezdve a kis színesbe, hogy képzeljék el, hogy 8 éven keresztül. Nem is 8, de mit tudom én, amíg tart a nyár. Mi ez, július 4-e? Július 4, augusztus, hát ja, szerintem szeptember közepéig még azért lennék olyan állapotban, hogy arra küldenék a nyugdíjat. Ja. Jó. Laci, köszi, hogy ennyire hát figyelj. Hajlandó voltál meghalni. A sztori kedvéért így értem. Egyébként tudod mit, a nyugdíjamat, hát az jöhet. Persze, hát ennyit tudok tenni értük. Igen, jó. Te nem bánnál úgyis, hát úgyis mindegy. Hát akkor már teljesen mindegy. Mm. Hát akkor már teljesen mindegy, ne csináljunk úgy, mintha neked egyébként így saját magaddal szemben ilyen kegyeleti elvárásaid lennének. Na, kérdezzük meg a drága, kedves, édes kis hallgatóinkat is, hogy... Itt ugye beszéltünk sok mindenről, beszéltünk olyan szülőkről, akik mostanában bántak a gyerekeikkel, és akkor most enyhén fejeztem ki magam, és hogy valóban akkor is jár-e nekik viszont szeretet. Hogy te mivel fejezted ki a szüleidnek a háládat, amikor erre alkalmad nyílt? Ugye itt van a Gascon sztori, stb. Lehet-e, ez most lehet bármi érzelmi, vagy anyagi gesztus, vagy minden érdekel bennünket, tehát a szülőd felé, és most nem kell, hogy gazdag légy, hogy a szülőd felé mivel fejezted ki a háládat felnőttként? Milyen formában tudtad jelezni, hogy ő fontos számodra, és tényleg számít? Bármilyen gesztus érdekel, lehet ez eltúlzott, lehet ez egy apróság, de amivel úgy érzed, hogy igenis te kifejezted a háládat. Ez a Bocskor! Hát gyerekek, ez nagyon kemény. 3-9-1 perc múlva, hogy milyen érzelmi... szelepet nyitottunk meg ezzel a Paul Gascon történettel. Ó, néha tényleg szívszorító egy-egy SMS-t elolvasni. Van például egy ilyen, ugye a kérdésük az, hogy se jutottam odáig, hogy hallgatók olyat írának, hogy meghálálták valamivel a szüleiknek. Hogyha van ilyen, akkor majd te mond. Hát mondanám, szeretném mondani, hogy van ilyen a Facebookon, de itt is mindenki inkább azt írja, hogy milyen rossz viszonya van a szülőjével, és hogy hogyan kezelte. És sajnos, amit keveset látok, hogy megbocsátás lenne az emberekben. Inkább harag. Hát. El tudom képzelni. Figyelj, itt van például egy ilyen, azt mondja, az apám engem és a nővéremet éveken át szexuálisan zaklatott a szószoros értelmében, miután ezt anyu megtudta, kicsit mérges lett, de nem történt semmi. Az élet ment tovább. Együtt keltek, együtt feküdtek, együtt éltek. Így van ez a mai napig. Mindezek után valóban hálásnak kellene lennem nekik. Szeretném. Tisztelem őket. Vannak persze kellemes emlékeim is, de nincs az a kirándulás, ajándék, nyaralás, ami mindezt felejtetni, felülírni tudná. Nincs nap, hogy ne jönne elő egy-egy bántalmazott nap. A mai napig vagyunk a hálátlan gyerekek. Ha nem megyek hozzájuk sűrűn, nem ugrom apám nyakába köszönésképpen. Tényleg bennem van a hiba? Hú, ez egy nagyon fontos kérdés. Úristen! Gyerekek, itt a sztori arról szól, most nem akarom megismételni, hogy a bántalma, de hogy ez megtörtént, az anyja egy szót nem szólt, tovább éltek együtt, ma nyilván felnőtt gyerekek, és a szülők, mintha mi se történt volna, azt várnák el, hogy édes kislányaik jöjjenek néha és puszilgassák meg őket. Mi van itt? Nem. Azért nincs benned a hiba, csak üzenem. Ne, igen, illetve édesanyádat szerintem azért őt próbáld meg megérteni. Tehát az végtelenül... Megérteni? Hát az egy nagyon nehéz helyzet lehet egy nő számára. Azért gondolj bele, és nem tudhatod a hátterét annak, hogy ő... Ha a férje bántalmazza a gyerekeket szexuálisan, nehéz helyzetben van. Hát azonnal feljelentem. Akkor is, ha a férjed. Hát ilyen, ne hülyéskedj, Laci. Gábor, neked ez egyértelmű, de van, akinek nem egyértelmű. Van, akinek ez nem egyértelmű, mert hanem fél, mondjuk ő is. Próbál egyensúlyozni, hogy... Bántalmazásról beszélünk. Én tudom, de próbál egyensúlyozni, azért még, hát mai napig együtt él vele. Miről beszélünk? Nem lehet ezt visszafejteni így egy SMS-ből egyébként, és ebben tényleg félelem is lehet. Egy csomó dologtól, meg egy csomó dolgot hozhat magától ő, az anyja a saját gyerekkorától, ami miatt nem tudja ezt kezelni úgy, ahogy neked egyértelmű, és ahogy nekem is egyértelmű egyébként egy ilyen helyzetben. De ezek a gyerekek nem szívesen mennek oda. Ez így van. És azt mondja, nincs nap, hogy ne jutna eszébe a bántalmazás. Na jó, ennyit tudunk a történetről, de a leírtak alapján szerintem ez egyértelmű. Megyünk tovább. 1996-ban éppen a foci EB idején voltam Angliában egy céges tanfolyamon. Esténként együtt néztük a meccseket az angolokkal. Mondtam, hogy nem értem, miért vannak úgy oda az elhízott Alkesz bunkó Gascoignért. A válasz, mert mi is ilyenek vagyunk. Ezt úgy Diana üzente. Oho. Igen, a nép tud vele azonosulni. Na,
Akkor kínai közmondás, attól, hogy gyereked van, nem biztos, hogy apa vagy. 13 éve meghalt apám, a temetésen a koporsóra raktam a koszorút, nehogy ki tudjon jönni. Nem volt gyerekkorom. Igen. Ez nagyon nehéz. Itt Krisztián írja nekünk a Facebook oldalon. Apám eldobott, amikor kicsi voltam, nem vállalta a felelősséget, ami velem járt volna. Az apasági vizsgálat ellenére tagadja azóta is, hogy közünk van egymáshoz. Az elszámoltatást nem ússza meg, amíg élek, nem felejtem el, és nem bocsátom meg neki. Milyen érdekes, és így sem tudjuk a helyzetet. Ki tudja, hogy anyukád hogy esett teherbe? Akarta ezt apád? Nem anyukádnak volt ez egy trükkje, hogy megtartsa, és apád nem akart ebben részt venni? Lehet, hogy na mindegy, nem akarok, de feltétlenül hibáztatható az az apa, aki nem akart gyereket, mégis lett neki? Jó, lehetnek olyan esetek nyilván, amikor nem, persze. De megértem őt is, mint gyereket. Abszolút, én csak azt mondom, hogy az elszámoltatás nem biztos, hogy az neked dolgod. Nem biztos, hogy neked ezzel a sztorival az az ügyet, hogy te számon kérjél, te legyél az a személy, aki rendbe rakja azt a férfit, aki akkor évtizedekkel ezelőtt... Rendben nem fogja tudni rakni, de ő mint gyerek, nyilván mind gyerek akarja tudni, hogy ki az apja, honnan származik. Hát ez egyértelmű. Na itt van, ilyen, ha nem kap egy gyerek egy éves korában Rolexet. Tehát ez az. Igen. Én a mai napig gyűlölöm az apámat, 1983-ban volt egy autóbalesetem, és utána megszűntem a fiának lenni. Ezt Zoli üzeni, de többet a sztoriból nem tudunk. A keresztény értékrend szerint tisztelnünk kéne a szüleinket. Az enyémek nem érdemlik ezt meg, ki sem misztek, csak az öcsémet szeretik, gyűlölöm őket sajnos. Sziasztok, a feleségemet anyja fél éves korában eldobta. Apja nevelte idézőjelben 7 éves koráig, 8-szor költöztek, verte, megalázta, majd leány otthonba adta. Szerintem nem kell feltétlenül szeretni üzeni Joci. Érthető. Mennyi sztori jött ezzel kapcsolatban, gyerekek. Polgászkony. Gondoljatok bele, innen indultunk el. Egy alkoholista, ex-focista. Igen, van egy története, és az ő története mennyire megnyitott más embereket most. Igen. És abba gondolj bele, hogy első hallásra azt mondta, hogy ez egy állat. Hát mit csinál a kórházban? Iszik, miket csinált, erről beszéltünk. Bemegy, meghal az apja, és az első dolog, hogy megfejeli, megüti. Igen. Mi lehet ott? És látod, tényleg ezek a történetek nagyon durva. Na, köszönjük egyébként, hogy részt vettetek ebben. Jövünk vissza, ez most már vidámabb lesz, hangcsapdát játszunk. Így van, tudjátok, ismert ember hangját fölráztuk egy kicsit, föl kell ismeretek, de már ott van a feladvány a Facebook oldalunkon, még gyorsan meg tudjátok hallgatni, ott is lehet tippelni. Jó, amúgy meghívatok bennünket, mert egy dal után játszunk, 0620 22 22 122. Ez mi? Ez mi? Ez olyan, mint a hangcsapda. Na, 9 óra, ez pontosan 7 perc múlva. Hál' Istennek most már találunk olyat is, aki hálás volt a szüleinek. Itt van például Klau, a büfés néni üzeni, hogy az első anyánk napján, mikor már volt jogsim, elmentem hozzá, és a kis korzát teleszedtem orgonával. Plafonig ért mindenhol, csak a vezetőülés maradt szabad. Az orgona volt a kedvenc virága. Szép. Szép. De ebből milyen a takarítás lehetett? Azt a mindenit. Nagyon hullik az orgona, igen. Hullik. Meg a virágpor, meg minden. Na, bár nem voltunk gazdagok, de nagyon szuper gyerekkorom volt, főleg faterral töltöttem sok időt. Amikor felnőttem, amiben tudtam, segítettem őket, sajnos már egyikük sem él, és borzasztóan hiányoznak. Olyan apa akarok lenni a fiamnak, amilyen az én apám volt nekem. Erre törekszem, eddig úgy tűnik sikeresen Joe a zsaru. De jó ez is. És van még egy, a vers részét nem fogom felolvasni, mert szerintem a személyes, és nem is annyira ránk tartozik, de üzenít nekünk a Józsi, hogy sziasztok, apukám 81 éves, ágyban fekvő, demens. Most kb. Egy 3 hónapos kisgyerek szintjén van. Naponta 2-szer pelenkázunk a nővéremmel, anyukám eteti, mindezt 2 éve. Nem teher, hanem nemes feladat. Mi visszaadjuk, amit kaptunk gyermekként. És utána ő megfogalmazott egy verset, ami szerintem maradjon az övé. Na, ennyit erről, szóval vannak hál' Istennek ilyenek is, és játszunk a Zsolttal. Hello Zsolt, szia! Szia! Sziasztok, jó reggel! Jó reggel, Debrecenből? Nem, Nyíregyházáról. Majdnem. Majdnem, igen, de az onnan jön a telefonvonal. Na jó van. A Kelet-Debrecenje. Igen, egyébként Nyíregyházának ki a leghíresebb szülöttje? Hát Nyíregyházáról most így hirtem, nekem nem úrik, de pedig van Nyíregyházi, csak most jelen pillanatban nem. Nem mondod. Én kettőt tudok. Muri Enikő. Tényleg Muri Enikő, igen. Miló Viki. Így van. Tudsz te hármat is. Így van, és a Miló Viki még azért is érdekes egyébként, mert engem gyerekkoromban a nővére tanított úszni, tehát már csak azért is cink, hogy nem működtek. Miló Viki nővére tanított úszni? Igen. Komolyan?
És így van. Nem érezted furának a kesztyűt? Én azt hittem, az egész család küzdősportos. Hát van, akinek az úszás küzdelem. Ez körülbelül már 25, hát lassan 30 éve volt, amikor én tanultam úszni. Az édesapja akkor helyi úszodába, illetve a nővére úszást oktattak. Akkor később lettek küzdősportosok ezek szerint. Na jó, szerintem kezdjük el. Oké, Zsolt, figyelj. Itt van a hang, tessék. Szerint dolog, ami a szerk gond, milyen alatt kell ból beszélni, 14 magunk, az 10 éve vagyunk. Logamgesztőjük is a tunk vagyunk, 15 gesztője. Az elején rádöbb közönség valójában a csekban, hogy meg egy újságjánkról, elmond, be lesz olvasó, mert azoknak az mindig azt jelenti, hogy téve lesz ember. Sőnös eszközök az ember, hogy szerint jelenik vége, amikor, hogy főszerkben az újság. Na? Nagy. Hó, valami Amerikából a Pindrok Csaba szerintem. Az elején sem is beleszaladtunk ebbe a boldogan beszélni magunkról. Aztán ennek egy olyan 14-15 éve lett vége, amikor így rádöbben az ember, hogy valójában csak eszközök vagyunk, és a gondolat, amit elmond az ember, az mindig azt szerint jelenik meg egy újságban, hogy ennek az újságnak a szerkesztő, a főszerkesztője szerint milyen olvasó közönsége van. Van benne igazság. Így van, Pindrok Csaba tehát. Jó, akkor nézzük, beszéld meg a Gyurival az ajándékodat. Rendben van. Mit szeretnél, Zsolt? Hát bocsizasít azt mindenképpen. Jó. És nem tudom, mit lehet beleválasztani. Bögre vagy kancsó, és maszk megy mindenképpen. Melyik legyen, bögre vagy kancsó? Akkor szerintem egy bögrét szeretnék. Jó. Megdumáltuk, küldjük. Jó, nagyon szépen köszönöm. Gratulálunk. Köszi Zsolt, szia. Szép napot nektek. Neked hello. Is. Hello. Na, és egyre több rossz történet jön, az a baj. Gyerekkorom legrosszabb emlékeim, mikor rosszalkodtunk a bátyámmal, édesapán kék-zöldre vert minket, de akkor sírtam a legjobban, amikor tesó után ment, és hallottam, hogy veri. Sírva könyörögtem, hogy ne bántsa, sokkal jobban fájt, hogy hallottam, mint hogy engem vert. Azóta fordult meg minden, mióta mind a ketten elköltöztünk, és a kislányom az apai nagymamám nevét kapta. Minden megváltozott, elmondtam neki, hogy tönkretette a gyerekkoromat. Azóta teljesen megváltozott, jó irányba üzen egy retrohallgató. Tehát képzel, ő megbocsát ezek után. Igen. Nagyon... És szeretettel érez. Lehet, hogy az ember ezt évekkel később érzi majd, de lehet, hogy tényleg nagyon nincs más megoldás, mint az elfogadás egyébként. Az elfogadás igen, az lehet. Megbocsátani is lehet. Szeretni? A fene tudja. Hát ez az. Ja, jövünk vissza nem sokára is. Voga tanár úr. Hát igen, pont tegnap lett volna alkalmam találkozni újabb mesteremberekkel, de nem tudtam, mert itt adásban voltam, és a Lacika volt az, aki fogadta. És ugye ez egy zseniális tím volt, Lacika. Abszolút, igen, mindannyian, és mindent megtettek azért, hogy ez a kapu fönnmaradjon az örökké valóságnak. Köszönjük szépen, a kapu újra rendben van, de a Vogának nem ilyen tapasztalata a mesteremberekkel, neki is van aktuális sztória, ugye? Igen, és hát a Voga nem a megbocsátás híve. Nem a szembesítés. Igen. Jön, hívjuk Vokcit a hírek után. 9 óra 13 van most pontosan. Jó reggelt mindenkinek, én nem tudom, hogy ki hogy érzi magát az országban, mert mint az időjárást illetően, mi néha-néha kimegyünk így a, hát mondjuk azt, hogy a teraszra, és hihetetlen ez a szél. Tehát túl azon, hogy reggel ugye -8, -9-ben érkeztünk, most szerintem lehet egy ilyen -4. Hát vagy -5 is lehet akár, de ez napsütéssel igazából, így a fény miatt jó, de hát nem sokat melegít. Így van. Itt van Laci, hello Laci. Jó reggelt. Gyuri, szia, jó reggelt. Jó reggelt. Annett, neked is jó reggelt. Nagyon készülnek hát főleg ugye a Gyuri meg a Lacika a céges farsangra. Tudjuk-e már, mert eddig ilyen nagy titok volt, hogy minek öltöztök? Hú, most mutatom. Ja, Lacika, nem lehet. Ezt nem mondjuk. Ezt meg elmondani. Ó, elnézést. El, ó, nem tudtam. Anett, te leszel? Én nem. Nem. Ja, neked kell a másik munkahelyedre igen, menned igen, most. Igen, igen. Világos. Én annyit tudok mondani, hogy már jelmezben vagyok egyébként, ha ez nem tűnt volna fel. Jó, akkor én is így lakhatott a számom, vagy cipzárral elhúzom. Jó, hát félrevezethetsz bárkit, tehát mondhatsz rám dolgokat. Hát de úgyis látják, amikor már ezt ki kell találni, ez a lényeg ennek a farsangnak? Hát van, aki biztosra megy és meg akarja nyerni, én inkább a humoros oldalát keresem a dolognak, és hát majd találgassanak. Aranyhaj. Ezt az öltözéken melyik részéből? De hülye vagy, Gyuri, neked akartam segíteni, hogy félrevezessek mindenkit. Jó, félrevezettél mindenkit. Ja, na, itt gyerekek, az a baj,
hogy nem, csak hogy folyamatosan jön, tényleg ez a Paul Gascoigne téma nagyon megfogta az embereket, és folyamatosan jönnek a sajnos nagyon-nagyon szomorú történetek szülő és gyerek közöttiekről beszélek, de ezt most szerintem fejezzük is be. Mesteremberekről lesz szó, nekem van egy baromi jó tapasztalatom, ugye a tegnapi élményem, és most jöjjön Vokci a rosszal, teszem hozzá, a rosszak is sajnos nagyon sokszor előfordulnak. Bizony, hát nagyon nehéz a mestereket feltétel nélkül szeretni. A világ egyik felét biztosan gyűlöli, de a másik feléről is gondol valamit. De vajon mit? A vonalban fog a processzor. Vokci, jó reggelt, hello! Szia. Hello! Sziasztok, jó reggelt! Jó reggelt, na! Hát gyerekek, nagyon tegnap én is birkoztam a garázsajtóval rendesen. Nem, mondod te is. A fagynál az történik, hogy tudod, amikor ráadásul esik az eső előtte, akkor egy kicsit megemelkedik a föld a jég miatt, és amikor a szél kirántja a vasajtót, mármint a garázsajtót, akkor meg is emeli egyben, tudod, ahogy kanyarodik ki, és ilyenkor lerepül. Ez egy 4 négyzetméteres, ilyen, mit tudom én, 4-es acéllemezből készült cucc. Ez melyik, ez a kézzel megfogod, és akkor így rugósan igen, a tető alá fel tudod hajtani? Ez nem, ilyen, nem, ilyen? Nem, nem. Akkor nem, milyen? Ez a két szárnyú, tudod, ez a... Két szárnyú. Hát amivel tudsz szörfözni a szélben, hogyha lepattan az izér alá. Tehát olyan, mint egy szárnyas ajtó, kinyitod jobbra, így és kinyitod van, balra. Így van. Uh-huh. Így van, és akkor, mikor kifújja a szél, és nem tudod elkapni, akkor megemelkedik, és leugrik a zsanérról, és akkor száll. Na, ezzel küzdöttem én tegnap. Miután sikerült visszaraknom, egyébként egész jó karban vagyok, apám, mert azért az súlyos. Utána jött az, hogy nem tudtam kinyitni a kocsi ajtaját, mert előtte esett az eső, és éjjel belefogyott a garázsba az összes. Garázsban ajtó. Belefogyott a... Igen. Jaj, hát ez nem fűtött garázs, apám, ez kint van a prérin, tudod. Aha. 4000 társával együtt. Aztán utána a csomagtartó, ja, aztán utána ugye jön a tudod, a mindenféle. Bemásztál a csomagtartón keresztül? Ez... Nem, a csomagtartó sem nyílt ki, de aztán ez sikerült fölfeszítenem olyannyira. Az ismered, amikor még az olaj is megfagy a csomagtartónál, tudod, amikor nyitod föl, és nem nyílik fel teljesen. Igen. És akkor behajolsz a csomagtartóba, és lefejeltem frankon. De tudod, az a skalpfejelés, amikor nem látod, hogy még ott van a teteje a csomagtartónak, de azért elkapod az élét. Gyönyörű volt. Én tudom, és egyébként az a baj, a kopasz embereknek ez a nagy átka, hát, hogy minden sérülés látszik. Igen, tehát én hányszor láttalak sebes fejjel, és sajnáltalak, persze, hogy nincsen frizurád. Így van. Fejem az történelem, igen. Igen. Egy atlasz, igen. Nekem a seb a frizura. Na, és akkor utána igen, csomósodik. Díszíti a fejemet, igen. Utána megcsináltam azt, hogy utána a fönnmaradt izéval, csomagtartóval kitolattam a garázsból, tudod, ez a miért nem megy ez a rohadt autó? Nagyon jó az akkor. Ráhajtod a hátsó ajtót, ami a fenére az autó tetejére. Na, szóval csak ennyi történt velem tegnap, miután felbosszantott engem ugyebár a lakatos úr, illetve nem ez a neve, tehát a lakatos, mint mesterség, úgy értem, tehát vasakkal foglalkozó illető, aki szépen visszamondta a munkát, amit végülis jól megbeszéltünk, ugye csináltam róla 4 rajzot, aztán a rajzokat elvesztette, azokat elküldtem, aztán telefonon is. De ennek a munkának van köze a garázsajtóhoz, vagy ez ettől független? Nem, ez még előtte volt, utána jött volna a garázsajtó, tehát most már sajnos nem, újat kell keresnem, új lakatost kell keresnem. Ráadásul rokon, érte, tehát nem rokon, mindegy, hosszú történet. Mindegy, valamikor régen, amikor még fiatalok voltatok a lakatos úr, és te örökbe akartad fogadni, de aztán ez nem jött össze. Igen, majdnem így. Apám, ennyiből hogy kihámoztad ezt a szép történetet? Vigyázz, mint mondasz. Annyira, igen, én mint fehérvári profilozó, vagy fehérmegyei profilozó, nyomodba se lőttek, igen. A lényeg az, hogy telefonált nekem, amikor már azt hittem, hogy kész, mert arra ígérte, hogy telefonált nekem, hogy el van törve a keze. Ó, mondom, szegény, és mikor törte? Ó, hát már régen. Ilyen hülye, hogy lehet valaki apához. Ilyen rosszul hazudja. Én még 82-ben csak nem gyógyul. Igen, csak nem gipszeltettem. Komolyan azt mondta, hogy most eljött az ideje, hogy begipszeljék. Életben nem hiszem el. Pont ma.
Igen, pont nekem. Most kaptam időpontot a gipszelőbe, igen. Ez az, ja. Ennyire talán nem rossz a helyzet az egészségügyen, de ám legyen, mit tudom én. Na most figyelj, attól függetlenül, most én elkezdek erről beszélni, hogy ki ugye gázos, festő, villanyszerelő, stb. Milyen élményeim voltak, azért azt elmondom, hogy én egy hosszú kanosszát jártam, mire kitapasztaltam, hogy hogyan kell jó szakembert szerezni, és végül is eljutottam az út végén azokhoz, akiket már majdnem, hogy csak barátomnak mondhatom őket, tehát mit tudom én, a Gázos Robihoz, Festő Balázshoz és Villany Zolihoz, tehát őket nem szeretném bántani, mert ők nagyon sok jót tettek nekem. Ne értsétek félre, mielőtt még profiloznál újra is. Már elkezdtem volna. De, igen, sejtem, igen. Ki mit csinált? Milyen jót tettem, mekkora... Villany Robi. Mekkora... Őt is örökbe fogadtam. Ő világosított fel szexuálisan, igen. Aztán én is mondtam neki ezt azt. Igen, persze, igen, felkapcsoltam, hogy úristen, te vagy ez. Villanyról vagy már megint itt. Igen. Volt na, szó. Igen, és akkor mondtam, fú, ez gáz. Igen, itt vagyok, Robi. Na, szóval... A Festő Balázs, na majd én rendbe hozom. Na, egyéb Balázs egyébként buszsofőr egyébként mellék. Ú, de megijedtem. Hogy ezzel akarod kihúzni a csávából. Jó van. Na, szóval. Ennyi. Már. Na, fölkapcsoltad a villanyt, és? Szóval, igen. Nem baj, mondom, de szóval muszáj leszek ezt elmondani, hogy az első... Igen, ez a kedvenc magyar tanárom mondása. Az első gázos csávó, aki megjelent nálam, az onnantól kezdve, hogy ja igen, a referencia. Hát először is úgy válasszál szakembert, hogy mindenképpen szerezél referenciát ismerőstől, de az ismerőst is válasz meg, akitől a referenciát szerzed, mert ott is gáz van, tehát nem a kocsmába kell. Ó, a Béla megcsinálj, ne hülyeskedj már. Menjél fel hozzá, azt nézd már meg azt a izét, a kozánt, meg mit tudom én. Na, a lényeg az, hogy amikor ott álltunk az első gázosommal, akinek nem mondom a nevét, csak innen üzenek neki, hogy még utolérlek gyáv. Na, szóval... A csávó megállt a kazánom előtt, és elkezdte vakarni a fejét. Azt mondja, hogy hol a kazán? Itt állunk előtte. Jó, ez az? Fú, mondom, itt gáz van. Mondtam, te? Akkor itt annyi, az van, hogy körülbelül annyit tudok én erről, mint te. Illetve szerintem egy kicsit többet, mert én elolvastam a prospektusát. Hát én még ilyet nem láttam. Tényleg ez az? Biztos ez az? Igen, ez az. És úgy, hogy már tervező is volt, tudjátok, a tervező az, aki megtervezi, hogy merre menjenek a csövek. Ő a igen, mérnök. Igen. Na de most gyerekek, ahhoz aztán igazán ész nem kell, mert én mondtam el neki, hogy merre menjenek a csövek. Ő fogta, aztán lerajzolta, és egy bizonyos összeget elkért érte, meg közölte, hogy ugye a gázt ki kell kapcsolni addig, míg szerelik a gázt. Ezt körülbelül én is tudtam. Majd ezért is felszámolt valami összeget. De ez hivatalos, persze... nem, ez így kell. Tehát gáz nem igen, lehet. Igen, az rendben van, de azt te rendeled meg azértől a szolgáltatától, és érted. Tehát gyakorlatilag azt te a szolgáltatónak fizeted ki egyszer, aztán utána másodszor meg annak, aki tervezi a dolgokat, mert ezt ő mind beleírja, meg nyomáspróba, meg mit tudom én, meg jöttek ezzel a Mária ablak, meg mi Mária ablak? Mi a, tököm az a Mária ablak? Hogy azt is kellett beletenni. Az mi? Ezt képzeld el, egy ilyen korong alakú, vékony kis hőálló papír, amin látod, hogy a láng ég a izében, a konvektorban, érted? Mert előttem még az is volt. Ja, az a Mária ablak. Azt te, hogy amit a Jáki templomból az ólomüveget ellopták, és az én akarták is, ezt tudom, igen, azon gondolkodtam, hogy az miért ilyen olcsó a Mária ablak. Olyan szépek vannak. Miért nem színes ólomüveg, hanem egy hőálló kis lemezke. Nézze, én nem ragaszkodom, hogy rótmiksa legyen, hozhat hamis Mária igen, ablakot is. Persze, ja, igen. Na, szóval aztán eljutottam odáig, hogy az illető elkezdett, tehát amikor azt mondja, hogy de már a boltban is az eladó, akkor mondom neki, hogy a kazánhoz szeretnék radiátorokat vásárolni, hány kilovattos a kazán? Felmondom, engem nem fogsz falhoz vágni. 7. Óriási vagy. Így kell. Akkor, így van, nem szabad ezen fennakadni. Persze. Ja, és közben tudod, így rákönnyököltem. 7. Rögtön tudta, hogy profival van dolga, érted? És akkor mondta, hogy ezek és ezek a fűtőtestek kellnek. Puff, hazavittem.
erre, amikor először föladta a kazán, érted, a, úgy is mondjam, azt, amit nekit kellett volna tenni, tehát nem bonyolult cuccok ezek, én mindig felkészülök előtte ezekből, tehát egy kazának annyit kell tudni, hogy rákötöd ugye azt a dolgot, ami termosztátnak hívják, ami figyeli a hőmérsékletet, és hogy az alá megy a hőmérséklet, mint amit beállított, akkor ő bekapcsol. Tehát semmi más nem csinálnak ezek a marha okos cuccok, csak kibekapcsolnak. Ennyit csinálnak, igen. Érted, mikor a hőmérséklet. Ez, fú, de nagy trükk. Na, ha ezt a kazán másfél évig nem csinálja, akkor már kezdesz gyanakodni, hogy azzal gond van, érted? És akkor elkezdesz utána járni, hogy mi a fene történhetett. Megnézem a rajzot. Te jó Isten, ha jól emlékszem, ezek fordítva dugtak bele a kivezető csövet. És akkor viszont megfullad a kazán. És ráadásul nem az van, hogy akkora terhelést kell tenni erre a kondenszkazára, ami pont akkora kilowatt értékű, mint a kazán, hanem kétszeresen kell ugye ezeknél, hogy a kondenzációs hatás kijöjjön, túltervezni. Tehát kétszer annyi radiátort kellett volna rátönnem, mint amennyit a szakember rákötött, érted? Na és így aztán kezdtem kitanulni a szakmát, és a végén, amikor már csomó pénzt kifizettem, és tényleg tök szar volt minden, akkor találtam meg Robit, aki kijött, azt mondta, hogy ki volt ez? És akkor mondtam, ja, azt ismerem. Tehát csak azt mondom, hogy azoknak a szakembereknek, akik rohadt, tehát nem jól dolgoznak, azoknak előbb-utóbb a szakmában is elterjed a neve, meg előbb-utóbb a, hogy is mondjam, a kuncsaftok között is elterjed, és nincs rosszabb, mint a szájhagyomány. Uh-huh. Tehát ártani azzal lehet a legtöbbet egy rossz szakembernek. Azzal tönkre tudod tenni. Ráadásul én ugye tudjátok, hogy bosszúálló vagyok, de nem az a bosszúálló, aki embereket fizet le és agyonveret, meg mit tudom én, szó sincs erről. Pedig ebből is nagyon jó kis sztoriaim voltak annak idején, amikor tudod az illetők. Te, szív, agyom, ide-ott össze-vissza verték az illetőt, már órán száján habzott, stb. És utána az a jó duma, hogy és a Zolival többet ne kekeckedjél, jó? Milyen Zolival? Nem is ismered? Te nem ismered a Zolit? Kujjál Zolit nem ismered? Nem. Akkor ne haragudj, téves kézbesítés volt. Hát ezek a legjobb, mert így nem tudnak utána nyúlni. Tehát én is ezt választom, hogy mindig megvárom azt a bizonyos élethelyzetet. Lehet ám az kicsit később, 1-2-5-6 év múlva, és mindig ott vagyok, amikor megtörténik az, aminek meg kell. Ez történik. Olyan jó. Igen, amikor és még segítek, és sajnálom, az utca, és segítek. Az amit te megépítesz, neki. Egyszer csak belesétál. Bizony, bizony. Így van, az gyönyörű. És tudod mit? Ezek az utcák meg sem kell, hogy építsed. Előbb-utóbb bekövetkeznek. Mindig valahogy összetalálkozol. Na, mindegy. A lényeg az, hogy ahhoz, hogy egy jó szakembert kifogjál, ahhoz egyre több idő kell ma már. Egyszerűen. Jó, hát ti végül is privilegizált helyzetben vagytok, mert hozzátok azért akárki nem mehet ki, mert másnap egyből elmondjátok, hogy miről van szó. Ó, ez nem szokta gátolni őket. Tehát, hogyha látnád nálam a földszinti renoválást, ami 2 éve történt, ráadásul egy ismerős ajánlására, akkor én azt gondolom, hogy ő aztán tényleg bátor volt. Tehát, de tényleg, tehát ma megnéznéd, és sírnál, Vokci, és egyben röhögnél, ahogy ott vonalak meg vannak húzva a festésnél, ahogy bizonyos vezetékek a LED világításnál plafonon el vannak rendezve, azaz nincsenek elrendezve. És egy csomó dolgot tudnék még most is mutatni. Tehát ő abszolút vakmerő volt. Laci. Vakmerő. Lacinak hívják. Vakmerő. Direkt ezt a szót kerestem és találtam erre. Jó, tehát a vakmerő az azt jelenti, hogy kísérletező típus. Jó, hát nálam, mikor az első, mikor még nem Zoli villanyszerelő volt, akkor valami idióta csinálhatta, mert a lakást, amit felújítottunk, hogy a szüleinknek a lakása kihaltak belőle. És ott, mikor jött a Zoli a villanyszer, azt mondja, hogy ebben a lakásban haltak meg emberek? Mondom, ja, úgy nagyjából mindenki. És 3 ütés által? Mondom, nem, miért? Azt mondja, mert fordítva van bekötve kint a fázis meg a nulla. Jézus. Igen, na, juhu. És akkor jön szólni kell a szolgáltatónak, hogy ezt cseréljék föl. Kijön a szolgáltató, felcserélni, mondom, ez nem nagyon szarvas hiba? Na, szokott ilyen történni, hát maga is hibázik, nem? Mondom, ekkorát talán mégsem. Érted? Jaj. Tehát én nem mondom azt, amikor mit tudom, bejön a szülő értekezlet, hogy mit tudom, Béla meghalt, miért? Tehát én, érted, ez körülbelül akkora hiba. Na mindegy, szóval... Ki volt Béla ebben a sztoriban, bocs?
A diák? Igen. Igen. És te közölted a szülőkkel, mint tanár, hogy Béla meghalt aznap? Igen, igen. Helyes sztori ez is. Persze, hát ez körülbelül olyan, mondom, mint amikor a villanyszerelő felcsöveli a fádisnek. Tudod, ez a... Jó, hát azért nagyjából tudja az ember, hogy melyik vezetékben mi van, ugye, ha nem, akkor megméri. Egyébként én kimondottan szeretem, amikor megráz az áram, tehát én melegen szerelek. Szép, ez egy keretes lett ez a történet. Egyre rosszabb az egész. Mokcika, viszont ennél a legszebb forró pillanatnál kell abba hagynunk, ha nem baj. De, forró pillanat, mi? De mint... Hát pedig most akartam rátérni a burkolóra, amikor mondom, miért van a konyha kő fél centivel lejjebb, mint az összes többi kő? Hát azért, mert ott a sarokban az a kicsöpögtető pohára, kondenzációs pohára izé alatt az nagyon mélyen volt. Hát mondom, akkor talán el kell venni onnan, érted? Na mindegy. Istenem, mik vannak, de tényleg így van, az a baj. Na mindegy. Jó, Vokcika, hát egy csőkutyával tudjuk ezt díjazni ma, okay. És hétfőn találkozunk újra, jó? Rendítsek. Csőkutya, Vokcika! Csőkutya! Hello, hello! Na. Üzenik itt fiúk, figyelj, kioktató SMS. Fiúk, az legyen a cél az legyen, hogy ne ti nevessetek, hanem a hallgatóság, András. Na, András. Vállalod-e azt, hogy elmondom a telefonszámod adásban, és meghallgatod, akkor a többi hallgató, mert ugye a hallgatóságot most úgy gondolt képviseled, a többi hallgató véleményét. Ezt írva meg egy SMS-ben, hogy elmondhatom-e élő adásban a telefonszámod. Csak hogyha itt... mit tudom én, egyedül pukkangatsz a kis mini kalasnyikovoddal, akkor szeretnéd de esetleg valóban a hallgatóság véleményét így megtapasztalni egy pár napon át? Nem lenne sok hívás. Tehát ne ijedj meg. Hát, hívás, írás, bármi, így van. Mert egyébként pont az övére jön a következő SMS, és tényleg egymás után jött, az egyik 9 óra 24, a másik 9 óra 25, hogy betegre röhögöm magam, voga egy isten, üzeni egy épületgépész egyébként. Na, ennyit erről, köszönjük szépen még egyszer Vokcinak, a mai nap legjobb pillanatai következnek egy pár perc múlva, és itt erről a bunda botrányként elhíresült történetről beszélgetünk Horthy Gáborral, ez most a napokban látott napvilágot, ugye a sajtó tele van vele, méghozzá a Kaposvár tája mérkőzéssel kapcsolatban, ahol nagyon furcsán az abszolút esélyes Kaposvár egyszer csak 2-0-ás vezetés után kikapott 5-3-ra. Igen, aztán megkérdeztük Horthy Gábort, hogy ő hisze ebben a történetben, illetve manapság hogyan működik egy ilyen bunda. Ez a Bocskor! Na hát, 10 lesz 2 perc múlva. Iza megérkezett, és megérkezett még valami, képzeljétek el. Nem is gondoltuk volna itt az ismétlés alatt, csengett egy hölgy, egy sejtemes csomaggal a kezében, és Anettet keresi. Ugye, Anett? Igen, ez így történt. Mi volt? Virágot kaptam, kaptam ugye a Feritől virágot, és erre te megszólaltál, hogy Anett, te megrendeltél magadnak egy csokor virágot. Hogy legyen, miről beszélnünk? Igen. Köszönöm. Nem, hát akkor Miamiból Feri rendelte neked a valentinapi kis ilyen rózsaboxot, ugye? Igen, és köszönöm szépen, nagyon örülök neki, boldog vagyok. Bár nagyon meglepődtem, mert én ugye reggel pont mondtam, hogy mi nem szoktuk tartani. Igen, ezért érdekes. Úgy tudtad, hogy nincs miért. Ja, egyébként az is, de hogy is, nem, vicceltem. De tényleg, tehát hogy én egyáltalán nem vagyok egy valentinnapos, de nagyon meglepődtem, és nagyon boldog hát vagyok. Ez romantika, felső fokollati. Igen, de ő az első, aki itt nem tudom, így a Valentin hétvégébe, nem? Akit belöktek a Valentin hétvégébe, és ezzel most elindult a folyamat. Igen. De haza is viszed a virágot, vagy mert én tudnám használni hétvégén. Van éppen valaki, akinek át tudnád adni te is, ugye? Mit tudom én. Ilyen megúszós. Na jó, aki úgy gondolja, hogy nem virággal szeretne valentinozni, itt át meghajlok most a tömegkérése előtt, és legyen ez az én ajándékom nektek, Valentin napra. A kis piros zongorával. Hoppá. Ez a rövid változat, de még 24 másodperc.
Valentin nap. Romantika. Ölelések. Csókok. Boldog Valentin napot mindenkinek. Ó, oh, Milad? Elraktam a hangszer. Finomod a hangszer. Elraktam a hangszer. Igen, landolt a hangszer, igen. A tokába. Ó, oh, megint benne Iza idejében. Valentinra hangolott. Valentinra hangolott, igen. Jó, köszi mindenkinek, gyönyörű hét volt, óriási Bizony. Volt. Hétfő reggel, 6 óra 8-kor találkozunk újra. Köszi, Anett. Sziasztok. És Lacika, megvan a telefonod? Nincs még? Oké, akkor azt megkeressük. Laci, neked is boldog hétvégét. Jó hétvégét, neked is, bocsi. Vagy mi ez? Egy valentinos. Viszlát!